amit ugye Johannes Kamptnerről, amit röviden tudnunk kell, hogy ő a Baumit Agrár képviseletében dolgozik. Ez a cég az valószínűleg 1-2 éven belül Magyarországon, és most is vannak jelenleg is olyan üzemeik, ahonnan különböző messziző anyagok kerülhetnek ki a földekre, de azt próbálják azt fölfejleszteni, hogy minél komolyabb szaktanácsadási hátteret tudjanak adni ennek az egésznek, és Johannes, ahogy Ausztriában, úgy Magyarországon is ezt szeretné meghonosítani. És amikor egy hónapja beszéltem vele először, akkor volt szerencsém megtudni tőle, hogy egy jó 10 éve rendesen benne van ebben a talajjavítás, kationkicserélő kapacitás és talajmesszezés témakörében, úgyhogy úgy gondoltam, hogy ha a tisztelt közönségnek is érdekes, akkor összehozunk egy ilyen webes szemináriumot. Szerencsére 90-nél is többen regisztráltak, biztos, hogy itt a vetési előkészületek és illetve a megszaporodott munkálatok miatt nem mindenki tud itt lenni élőben, de az előadás szokásunk a szíven rögzítjük. Szokásos menetrend szerint fog zajlani, az én rövid bemutatkozóm után Johannes is fog mondani néhány szót magáról. Angolul fog beszélni, aki bírja az angol nyelvet, annak természetesen kicsit idegesítő lesz, hogy én 2 mondatonként meg fogom őt állítani, de igyekszem őt lefordítani minél teljesebben, annak érdekében, hogy aki nem beszél angolul, vagy nem ért tökéletesen angolul, annak is átjöjjön az üzenet. Egy jó 50 díján fogunk együtt most végig lovagolni, és meg fogjuk beszélni azt, hogy a talajtermékenység, pH, messzezés, kationkicserélő kapacitás hogyan függ össze. Úgy gondolom, hogy ez egy elég egyedi tudásanyag lesz. Magyarországon erről nem sokat hallunk. Fog egy kicsit beszélni a saját termékükről is, az annak érdekében van, hogy az ő idejéből is ugye azért az ő ideje is véges, tehát igyekeztünk úgy felkérni, hogy ha ő már egyszer beszél, akkor egy pár diában bemutatja a saját termékét is, majd a reklámhelyeként. Ezt kérlek tekintsétek el nekünk. Remélem ettől függetlenül nagyon-nagyon hasznos lesz az előadás, és sok olyan új dolgot meg fogtok tudni, amit a saját gazdaságotokban is tudtok alkalmazni. Szeretnék megkérni mindenkit, hogy alsó sávban látjátok ezt a Q&A, magyarul question and answer, azaz kérdés-válasz kis ikont 2 kis szövegbuborékkal. Ha kérdésetek van, akkor legyetek kedvesek ott feltenni. Természetesen, aki a chatbe ír, azt is fogom én nézni, csak nekem picit egyszerűbb rendszerezni a kérdéseket. Mindenképpen sort kerítünk az összes kérdésre, hogyha a témához kapcsolódik, és úgy gondoljuk, hogy az előadónk tudni fogja rá a választ. Amit szeretnék kérni, hogy ha olyan van, hogy az előadás közben valami megüti a fületeket, mindenképpen fel akarjátok tenni a kérdést, akkor nyugodtan ott azonnal írjátok be, mert lehet, hogy még ott meg fogjuk tudni kérdezni, és akkor bővebben ki fogja fejteni az adott diának a tartalmát, vagy az adott témakört Johannes. Én még egyszer köszönöm szépen, hogy eljöttetek, az előadást már rögzítem, úgyhogy egy 24 órán belül az elérhető is lesz, hogyha hamarabb el kell mennetek, vagy valami nem volt elsőre világos, és akkor én szeretném átadni a szót Johannesnek. Johannes, would you please introduce yourself in a few sentences to our audience, and please stop after 2 or 3 sentences so I can make a proper translation. Thank you very much. Okay. Yeah, thank you. Hello, everybody. First of all, I want to apologize that I don't speak your language. I'm sorry for that, but thank you, Sombor, for translating me. My name is Johannes Kamptner. I work for Baumit Agrár, a consulting company. We're building up this consulting company in Eastern Europe in the beginning, and then want to spread it out to whole Europe. I'm in the agricultural business since 10 years as a consultant for soil fertility. So that's where I came from. And yeah, feel free to ask any questions. And I hope you can use my presentation in your practice on the fields at your farm. Tehát ugye Johannes Kamptnerhez van szerencsénk, aki a Baumit Agrárnak dolgozik. Nagyon sajnálja, hogy nem beszéli a nyelvünket, de természetesen így is örül, hogy itt lehet, és köszöni szépen a meghívást, és köszöni a figyelmet. Na, amit róla kell tudni, hogy egy jó 10 éve van benne a Baumit kötelékében ebben a szakmában. Ő elsősorban szaktanácsadóként, tehát konzultációval foglalkozik, szaktanácsadóként dolgozik, és kifejezetten a talajtermékenység az ő témaköre. Ugye az is az apropója, hogy most beszél nekünk, hogy a Baumit azért szépen lassan igyekszik Kelet-Európára is kiterjeszteni ezt a tevékenységét. Tehát ugye náluk ez úgy épül majd fel, hogy egyrészt lesz egy szaktanácsadói kör, illetve lesz egy kereskedői kör, de nem fog a kettő összekapcsolni, tehát igyekeznek a talajvizsgálatokra alapozott szaktanácsot adni. Reméli, hogy most ebben az előadásban olyan dolgokat tud nekünk elmondani a talajtermékenységről és annak a vizsgálatáról, amit javításáról, amit ti is tudtok majd a saját gazdaságotokban használni. Okay?
Today we'll talk about soil fertility and lime. First of all, I want to explain what is cation exchange capacity. It's a very important value when it comes to soil fertility. And sorry, it's like, could you just stop? This I think this is going to be the amount that will be translated properly. Thanks. Tehát ugye elsősorban a talaj termékenységről fog beszélni, és ugye ott is az egyik legfontosabb, amit legelőször tisztáznunk kell, az, hogy mi ez a kationkicserélő kapacitás, hogy röviden CEC, ennek a fogalmát fogja bemutatni. Just very short, some definitions. What is a cation? Cations are positively charged elements. They can be nutrients, but they don't have to be. And the counterpart is the anions. They are negatively charged. They are mostly nutrients like phosphate, sulfate or nitrate. Ugye először is a alapok tisztázása, hogy még a kationok. Ugye a kationok a pozitív tőzsdésű ionok. Ugye erre már gimnáziumban nem sokan emlékszünk, de ugye ezek azok, amik valamilyen pozitív töltéssel rendelkeznek. Ezek lehetnek tápelemek, de nem feltétlenül kell tápelemeknek lenniük. Az ellenpárjuk pedig ugye az anionok, amiket ott láttok, azok a negatív töltésű ionok, ugye a foszfát, szulfát, nitrát például, ezek tartoznak az anionok körébe. What is very important is that some have a higher charge, like aluminum is 3+, and the acid H+ has only 1+, or for example, potassium is only 1+. So there's a difference in charge, and this is very important. Ugye fontos megjegyezni, hogy a töltésekben vannak azért különbségek, az alumínium ugye például a 3-szorosan pozitív ion, de közben például ugye a hidrogénnek vagy a káliumnak az ionja, az például csak egyszeresen pozitív töltésű. Just very short, what is the pH value of a soil? We have here the soil solution, so water, H2O, and we have H+ acids in the soil. Here in this example, very few acids, so we have a high pH, so few acids, high pH. Now we have a lot of acids, a lot of H+, a low pH. Ugye gyorsan az, hogy mi is a talaj pH, ugye itt látjuk egy talajoldatot, ugye amíg kevesebb rózsaszín ikont láttatok, ugye az azt jelentette, hogy csak kevés hidrogénion volt, ami ugye savanyított volna, és a H2 ugye az pedig maga a víz, tehát ugye elég sok víz, illetve kevés hidrogénion volt benne, az egy magas pH-t jelent, itt viszont utána ugye megszaporodott a hidrogénionok száma, és utána ez viszont magasabb savértéket jelentett, ennek köszönhetően pedig alacsonyabb a talajnak a pH-ja. So very short some definitions. So we have the soil, and the soil is composed of the mineral phase, so the rock material, and the organic phase. Ugye gyorsan néhány még alapdefiníció, ugye maga a talaj, az itt látjátok, itt is két fázisból tevődik össze, van egy ásványi fázis, tehát vannak ugye alapvetően a kőzetanyagok, és van egy szerves fázis, tehát ugye a szerves anyagok. And then you can sort the mineral phase by size. So we have very tiny, very small particles, the clay particles. They are smaller than 2 microns, smaller than 2 thousandths of millimeter, so very fine. And they look like plates. You can see here this platey style of the clay minerals. Then we have the silt. It's way bigger. So it goes up to 63 microns. And then we have the sand. So this is just sorting by the size. Ugye ezt az ásványi fázis, vagy az ásványi összetevőket ugye méret alapján lehet kategorizálni, ugye itt van például a 2 mikros nagyságú agyag részegység, vagy agyag alkotóelemek, amik ugye nagyon picik, és ilyen kis, úgy mondom, tényleg, mint egy kis síkban helyezkednek el, tehát mint egy egyenes vonal, tehát ahhoz hasonlítanak. Ugye aztán utána ugye van a közepes frakció a vályog, ami ugye már egy nagyobb, tehát a 2-től a 63 mikronig terjedő, és ugye van ezekhez képest ugye méretben is ott látható, van ugye a homok frakció, ami pedig még annál is nagyobb, tehát az meg egészen már milliméteres nagyságrendig fölmehet. And then we have the iron, manganese and aluminum oxides and hydroxides, but they are only a very tiny fraction. They are not so important in the soil. És aztán ugye van még, ami fontos, hogy van még a különböző vas, mangán, illetve alumínium oxidok, amik ugye szintén fontosak még, de elég pici mennyiségben fordulnak elő, vagy kis mennyiségben fordulnak elő a talajban, de érdemes őket megemlíteni. When it comes to cation exchange capacity, the clay content is very important, because when you look at the clay in the electron microscope, you see this platey style of the clay minerals.
Ugye amikor a kationkicserélő kapacitásról beszélünk, akkor az anyagtartalmat nagyon fontos megemlítenünk, hiszen ugye megnézzük egy anyag részecskének az elektron mikroszkópját, akkor látjuk, hogy anyagásványnak, akkor látjuk, hogy ugye ez egy ilyen lemezes szerkezetű dologról van itt szó. In this clay mineral, if you take 1 gram of clay, pure clay, you have around 600 to 800 square meters per gram, so a very high surface, and this surface is permanently negative charged. That's very important. This is 600 to 800 square meters per gram, right? Okay, tehát ugye, és nagyon fontos, mert ugye akkora felületük van, hogy kb. 1 gram anyagásványnak kb. 600 kötőjel 800 négyzetméternyi felülete van, és ugye fontos, hogy ezek a felületek, ezek mindig negatív töltéssel rendelkeznek. When you look at the organic phase, so on the humus content of the soil, it has also a very high surface, but the difference is it has a variable charge. So sometimes it's positively charged and sometimes it's negatively charged. I will talk about this later. Ugye, hogyha viszont megnézzük például a szerves anyagot, tehát a szerves fázist a talajban, akkor annak is hatalmas nagy felülete van, tehát amiatt ez is fontos, de annál meg kell jegyeznünk, hogy annak mindig változó töltése van, tehát az van, hogy negatív, van, hogy pozitív töltésű, ennek az okáról és a mikéntjéről majd Johannes később fog beszélni. So when you look into detail onto the organic phase, onto the humus, you see that on the surface of the humus, we see here the surface, there are some groups, carboxylic groups, phenolic groups, alcoholic groups. You don't have to remember that. And you see that sometimes there's a plus on the surface and sometimes there's a minus on the surface, and that's very important. Hogyha egy ilyen humuszkomplexnek megnézitek a felszínét, akkor látszik, hogy ugye van, hogy különböző ilyen csoportok vannak rajta, karboxil csoportok, fenol csoportok, alkoholos csoportok, és azt is látjuk, hogy néha, hogy például középen ott például egy pozitív töltés van ennek a humusznak a felszínén, aztán látjuk, hogy valahol meg negatív töltés van. Nyilván ezeket a csoportokat nem kell megjegyezni, de jó látni, hogy magán ezen a humusz felszínen mennyire változékony a töltés maga. So this humus or the organic substance in the soil can change their charge. If you have a very acidic soil, you have a lot of H+ in the soil. We saw before in the slide, low pH means a high number of H+, and then all the sites, like here in this example, are occupied by H+, and you have a positive charge. So it's a site where anions, which are negative charged, can attach. Ugye, hogyha például tehát az változik mindig az a humusz felületnek a töltés, vagy a humusznak a szerves felületének a töltése. Tehát ahogy láttuk az előbb, hogyha mondjuk ugye egy savanyú talajunk van, ami sok egyszeresen pozitív töltésű hidrogén-iont jelent, akkor ugye a humusz, vagy a szerves frakciónak a felszínén is sok lesz ugye a pozitív töltés, mint hogy itt is látjuk ugye ebben a keretben, tehát sok ilyen egyszeresen pozitív hidrogén-ion fogott beépülni valamilyen formában. És ugye ez majd azt fogja jelenteni, hogy ez ugye savanyú talajunk lesz, és ezekhez a pozitívan töltött ionokhoz, illetve pozitívan töltött hidrogén ionokhoz az anionok, a negatív töltésű ionok hozzá tudnak kapcsolódni. So if you have a high pH value, this means a low number of H+ in the soil solution. Almost all sites are empty of H+ and they are negatively charged, and therefore positive charged cations like calcium, magnesium, potassium, and so on, can attach there. And usually in the soil with common pH values from 6 to 7, let's say, most of the humus surface is negatively charged. Only in acidic soils you have positive exchange places. Ugye ha viszont olyan talajunk van, ahol ugye magasabb a pH-nk, és ez azt jelenti, hogy kevesebb hidrogén-ionunk van a talajban. Hogyha ez a kevesebb hidrogén-ion van a talajban, akkor ugye nem tudja a humusznak a felszínén azokat a részeket elfoglalni, így az a szerves frakciónak a felszíne gyakorlatilag negatív töltésű lesz. Ennek köszönhetően pedig a kationok ehhez a pozitív vagy negatív töltésű humuszhoz sokkal könnyebben hozzá tudnak kapcsolódni. Tehát ugye itt látszik a különbség akközött, hogyha mondjuk ugye általában normálisnak mondott 6-os vagy inkább 6-7-es közötti pH-nk van, akkor nagyon gyakori, hogy negatívak a humusznak, a humusz felszínének a töltései, amihez utána a kationok hozzá tudnak kapcsolódni, míg hogyha ez alatti pH-nk van, akkor gyakori az, hogy a hidrogén-ion elfoglalja a felszínét, és ennek köszönhetően pozitívan töltött felszíne lesz a szerves anyagnak. This is also the reason why
soils with a high humus content usually have a high or a neutral pH value because all the acids that are coming from the rain or so are captured at this sites here, and so the pH value is stabilized. But the acids are there, but they're on the humus surface and not in the solution, so you're not able to measure them with the usual pH measure procedure, but they are there. Ugye ezért van az, hogy amikor azt látjuk, hogy egy magasabb szerves tartalmú talajunk van, akkor a magasabb szerves tartalmú talaj ebből a előfelvezetett szerkezetből köszönhetően gyakorlatilag a pH-ja is ugye egy normalizált, stabilizált állapotban van. Ez annak köszönhető, hogy egy magas szerves tartalma van, aminek ugye negatív töltése van, és amikor jönnek mondjuk az esőből, csapadékvízből a savak, tehát például ugye a hidrogénion, akkor azok hozzá tudnak kötődni. Tehát vannak savanyúságot vagy alacsony savanyúságot okozó ionok ezekben a talajokban is, ezekben a magas szerveségek tartalmú átlag vagy közepes pH-jú talajokon is, csak azok le vannak kötődve a humusnak, ezeknek a humusz negatívan töltött felszínéhez, és nincsenek benne a talajoldatban, tehát gyakorlatilag neutralizálva vannak, és emiatt egy stabil pH-ja van ennek a magasabb szerves tartalmú talajnak. So as I said, when we have almost neutral pH value, for almost all the surface is negatively charged. So this sphere or this ball here should represent the inner surface of the complete soil and is negatively charged, and therefore positively charged cations like calcium, magnesium, potassium, ammonium, also acids can attach to this surface. Ugye ezért van az, hogy amikor van egy semleges pH-jú, tehát egy semleges pH-jú talajunk, akkor ugye, amit most itt ez a világos baracksszínű kör jellemez, tehát akkor annak a felszíne minden esetben, ott a talajrészeség felszíne minden esetben negatívan töltött, és ennek köszönhetően a pozitív töltésű kationok, illetve ugye például a savak, mint például a hidrogénion, ugye hozzá tudnak ehhez a negatívan töltött talaj felszínhez kapcsolódni. And how much cations can attach to the surface? It's called cation capacity. It's measured in centimole charge or millimole charge. So that's just the unit. It's also called sorption complex or exchanger. So there are different names for that. It's always the same. It's a negative charged surface in the soil. Ugye az, hogy mennyi kation tud a talajba úgymond megkötni a felszínén, az pedig ez a kation kapacitás, ami ugye centimol töltésben vagy millimol töltésben mérhető, vagy ugye ilyen szorpciós komplexnek, vagy ilyen kicserélésnek is hívják, de ugye ez mindig azt jelzi, hogy mekkora felszínen tud a talaj maga kationokat megkötni. So now we see there is a difference between the mineral phase and the organic phase. What you see here is the cation exchange capacity and different types of material. We do have here... Tehát ugye amit látunk, hogy ugye van különbség az ásványi fázis, illetve a szerves fázis között, és ugye látjuk itt egy ilyen skálán a különböző talajalkotó részeknek a kationkicserélő kapacitását. Ugye egyrészt kezdődik ugye a humusztól le az agyagásványokon keresztül a különböző vályogokig, illetve különböző frakciókig. Sorry. It's fine. So you see here the mineral phase. So here we have some soils, so a loamy sand soil, so a light soil, up to a very heavy soil. They have an exchange capacity from 10 to maybe 50. So that was the highest I ever experienced, really, from a soil. Here we have some clay minerals, so pure clay minerals. They have way higher exchange capacity. And the highest exchange capacity has the soil humus, the organic matter. Ugye lent látjuk a durvábbakat, tehát ugye a különböző vályogos vagy talajok, homokos talajok, illetve ezeknek a különböző nagyobb frakcióknak a kationkicserélő kapacitását, az látjuk, hogy az mondjuk egy ilyen 10-től 50-ig tart, tehát ezek lehet, hogy a legmagasabb érték az 50-es kationkicserélő kapacitás. Aztán utána látjuk ugye középen a különböző szmektiteket, vermikuliteket, ezek ugye a különböző agyagásványok, tiszta agyagásványok, tehát nyilván a tiszta agyagásványnak van ekkora kationkicserélő kapacitása, és látjuk, hogy a legmagasabb kationkicserélő kapacitást pedig maga a talajnak a humusz tartalma, tehát a szerves fázis tud felmutatni. So it's not possible to increase the clay content, so you have almost no chance to make a light soil to a heavy soil, but you can increase the soil humus content, but there are some limitations.
Tehát ugye a lényeg az, hogy egy ilyen durvább frakcióú talaj, tehát egy ilyen homokos vagy homokos vályog talajban ugye nyilván az agyagtartalmat nem tudjuk növelni, de ugye amit tudunk növelni a talajban az az, hogy meg tudjuk növelni a talajnak a szerves anyag tartalmát, és ezzel tudjuk módosítani a kationkicserélő kapacitást, de nyilván ennek is vannak különböző határai. So what you see here, please forget all these figures and letters here. We have here the clay content on the x-axis and the humus content on the y-axis. And these two green lines, this is the lower humus content. You shouldn't go lower than this, and you shouldn't go higher than this. And you see there's a relation between clay content and humus content. So if you have a light sandy soil, you're not able to get more than 3% humus content. Ugye itt, amit látunk, hogy az X-tengelyen, tehát a vízszintes tengelyen látjátok százalékban megadva az agyagtartalmat, a Y-tengelyen, a függőleges tengelyen pedig szintén százalékban a humusztartalmat. És ugye azt mondja Johannes, hogy amit nézzük meg, hogy körülbelül a két zöld, tehát a 30 fokban futó két zöld vonal közötti részt kell nekünk néznünk, és ugye észre kell vennünk azt, hogy azért van egy összefüggés a között, hogy mondjuk egy nagyon könnyű homokos talajon nem fogunk tudni a humusztartalmat sem mondjuk 3 fölé menni. Tehát ugye nyilván a talajunknak az agyagtartalma meghatározza azt is, hogy milyen humusztartalmat fogunk tudni elérni. Okay, so we have this inner surface, we have the cation sitting there, and then something can happen. If there are cations coming into the soil solution, for example, from a fertilizer, from a lime, or from potassium fertilizer, or somewhere else, they can exchange the cations they're sitting on the surface, so they can dispatch them. And that's why we call this cation exchange capacity, because they are exchangeable. Ugye, amit látunk itt, megint ezen a barna színű korong, ugye ez maga a talajunk, ennek van egy kation kapacitása, a kationok ott ülnek szépen rajta körbe, ugye a negatív töltéshez hozzá kapcsolódnak az ő pozitív töltésükkel, és amit mi itt látunk, hogy ezek a negatív, vagy ezek a pozitív töltésű kationok érkeznek be a képletbe, ugye itt a kalcium, illetve a kálium ionja volt, ezek jöhetnek műtrágyából, messzezőanyagból, bármiből, és látjuk, hogy kicserélük a helyüket valamelyik, mondjuk valamelyik egy hidrogén ionnal, és akkor ugye a kation kicseréli a helyét másik 6 kationnal, és ugye ezért hívjuk ezt kationkicserélő kapacitásnak, vagy CEC-nek ezt a tulajdonságát a talajnak. And what we see here is one phenomenon I saw in the practice, really on the fields. What can happen if you have a soil with a lot of acids already on the soil surface, and then you use a fertilizer which has no ability to neutralize these acids, then it can happen that the acids go into the soil solution because they are dispatched by the potassium and calcium in this case, and you have a lot of acids in the soil solution, and then you have an acidification, a very fast acidification, a kind of a shock. Suddenly your pH value can be way deeper than before. So this can happen if the soil surface has already a lot of acids sitting on the surface. I'm sorry, just do I get it right? Because there was some problem with the sound. So if there is something coming from the so there's some. If you have already a lot of, as you see here, let's say 1/3 is occupied by H+ acids, and then you use a fertilizer which has no ability to neutralize these acids, then they can be mobilized, and then suddenly they are in the soil solution. And you get an acidification shock. Tehát ugye bocsánat, hogy nálam volt egy kis zavar, tehát ugye azt látjuk, hogy ha alapból is már sok kation van a talajunknak a felszínén, vagy a talajunk felszínéhez csatlakozva, és utána valami olyan terméslévő anyagot, műtrágyát, bármi ilyesmit használunk, ami nem képes arra, hogy gyakorlatilag a talajnak a savanyodását meggátolja, akkor azt fogjuk látni, hogy ugye, ahogy bejönnek ezek a kationok, és mondjuk ezek kicserélik a helyüket a hidrogénionokkal, amik ugye a talajnak a savanyúságát okozzák egyik részről, akkor ugye ezek a hidrogénionok bekerülnek a talajoldatba, és ezzel egy savanyodás tapasztalható a talajban, tehát egy ilyen savanyodási sok lesz tapasztalható a talajunkban gyakorlatilag. Okay, thank you. Okay, and so now I try to make a whole picture of that. We have here on the x-axis the soil pH value from 3 to 8,
And on the y-axis, here we have the permanent charge of the mineral phase, and here we have the variable charge of the organic phase. Ugye itt, amit látunk, hogy ugye van a grafikonunknak a vízszintes tengelyén ott van a magának a talajnak a töltés, ugye 3-tól 8-ig, tehát a talajnak a pH értéke 3-tól 8-ig, és ugye a vízszintes, a függőleges tengelyen pedig azt látjuk, hogy van az alsó nyíl mutatja az állandó töltést, a felső kisebb nyíl pedig mutatja a változó töltést. So what happens now in the soil? If you have a low pH below 5, then there are so many acids in the soil that the mineral phase gets dissolved. This happens very slowly, but it happens all the time. And when the mineral phase gets dissolved, aluminium will be set free into the soil solution. And this is a big problem. Why aluminium and also iron? Because the solid phase is made of aluminum oxides and hydroxides. So the clay is made of aluminum. Ugye, amit itt látunk, hogyha alacsony pH értékünk van, akkor ugye annyira ebben a környezetben gyakorlatilag a szolid fázis gyakorlatilag elkezd ugye feloldódni, tehát ugye elkezdenek gyakorlatilag olyan ionok, például alumínium, illetve fémionok felszabadulni, és itt ugye ezek közül az alumínium ion, vagy vasionok, bocsánat, itt ezek közül az alumínium ion az, ami ugye nekünk problémát okoz, tehát túl alacsony pH esetén az alumínium ionok feloldódnak, mert ugye a nagy részt az anyag ásványok is alumínium oxidokból és alumínium hidroxidokból épülnek fel, és ugye túlságosan is sok lesz a szabad alumínium így a talajunkban, hogyha ennyire alacsony a pH-nk. So here at this point at pH 8, I know it's a very high pH, the complete surface of the soil is occupied by cations, not by acids. So this is the cation exchange capacity, the potential cation exchange capacity, the complete maximum. More is not possible. Tehát ugye itt pedig a 8-as pH-nál mutatja azt, hogy eléri a talajunk azt, hogy gyakorlatilag ugye akkora felszíne van már a kationok számára, hogy ezt a kationok el tudják foglalni. Tehát ugye itt van az, ahol eléri a tetőt, tehát ez gyakorlatilag ez a potenciális kationkicserélő kapacitás, tehát ugye ennél magasabb kation mennyiséget gyakorlatilag a talaj már nem tud a felszínén megtartani itt a 8-as pH-nál. So if your pH is decreasing, you get more and more H+ in the soil, and more of the organic part of the humus is changed into an anion exchanger, because all the H+ are sitting on the surface of the organic matter, and you are losing cation exchange capacity. This is why this curve is going down. Ugye ez a grafikonnak ez a piros rész, az ugye azért megy lefelé, mert ahogy szépen elkezd ugye csökkenni a pH-nk, ugye, úgy lesz az, hogy a talajnak a negatív töltéseihez egyre több ugye egyszeresen pozitív hidrogénion csatlakozik, tehát ugye elkezd savanyodni a talajunk, és gyakorlatilag ez inkább már anion kicserélésre lesz képes, hiszen ahhoz a pozitív töltésű hidrogénionhoz, azokhoz a savakhoz már az anionok tudnak jobban csatlakozni. Ezzel viszont, hogy túlságosan is sok a pozitív töltés, tehát túlságosan is sok pozitív töltésű felszíne van, úgymond a talajunknak, ezzel gyakorlatilag a kationokat elkezdjük elveszíteni, tehát nincs annyi kation a talajunkban, mint amennyit szeretnénk, hogy ott legyen. So, if you're having a soil with a soil pH of 5 and you send it to the lab and you make the cation exchange analysis, most of the labs, they are analyzing only this part here, and they are not analyzing this part here. So they are analyzing at the pH at which the probe has as they got it. And this can be a big problem, especially when you have low pH values lower than 6.5. Ugye, akkor veszünk egy mintát, mondjuk egy ilyen savanyú talajból, ami ugye mondjuk azt, hogy 5 körül ide, mert Johannes azt mondja, hogy már 6,5 alatt is megvan ez a probléma, és beküldjük a laborba, és azt mondjuk, hogy mi a kationkicserélő kapacitást szeretnénk tudni, a CEC értékét a talajnak, akkor ugye abból az fog kijönni, hogy nekünk itt nincsen, tehát csak azt a részt fogják mérni, ami ugye a piros görbe alatt van, az, ami a piros görbe fölött van, illetve az felső szaggatott vonal között, azt nem fogják nekünk megmérni, tehát tényleg egy ilyen alacsony kation kicserélő kapacitást fogunk látni. So now they are then calculating the recommendations for calcium, magnesium, potassium, only for this cation exchange capacity, even if the soil would have this
exchange capacity, so way higher. And this can be a big problem, because when you then fertilize calcium and magnesium, you usually use lime because it's the cheapest source for calcium and potassium, magnesium. And then lime has also neutralizes all the acids, and you are then in the end at a higher pH, but you made the calculations for a lower pH value. I hope this is somehow clear. Ugye az a probléma gyakorlatilag, hogyha ez alapján kapunk egy szaktanácsot, és mondjuk az alapján elkezdünk messzezni, tehát ugye főleg messzet használunk, hiszen ugye rendesen a mész a legolcsóbb, tehát kálciumot juttatunk ki, de ugye maga a szaktanács még ahhoz az alacsonyabb kationkicseréléshez van használva, viszont közben a talajunknak a pH értékét meg tudjuk emelni, és azzal együtt emelkedne a valós kationkicserélő kapacitás is, akkor gyakorlatilag egy olyan, nem azt mondjuk, hogy elvesztegetjük, hanem azt, hogy nem ahhoz az elvárt pH-hoz terveztük meg ezt a kezelést, amihez kellett volna, hanem tényleg ahhoz a fix ponthoz, amit mondjuk egy 5-ös pH-jú talajnál feltételezünk, hogy ekkora kationkicserélő kapacitást tudunk. Tehát gyakorlatilag kijutottunk messzet, magasabb lett a pH, ennek köszönhetően a kationkicserélés is megnőtt, de mi még az eredeti kationkicserélő kapacitáshoz terveztük meg a kijuttatást. So Johannes, that would mean that you would need to use a higher dosage than the recommendations, for example, for liming? Not only for liming, so it can be potassium too. Maybe you need some sodium, can be. The basis is the wrong. So I have an example later. Maybe it's more clear, because it's hard to explain. The curve can... Sorry, mutat majd erre egy példát, ugye, hogy ez miért osztát, ugye, de ez nem csak a kálciumra vonatkozik, ez akár egy káliumra is lehet, tehát hogy miért van nagyon alul-lőve a szaktanácsadott dózis, de mutat majd erre egy számokkal ellátott példát, abból remélhetőleg jobban meg fogjuk érteni. Okay? Most time it's in the matter of calcium and magnesium, because they have a higher amount on the surface, and if you have to correct calcium and magnesium, you usually use lime, because it's cheaper than any other magnesium source, for example. So, and then when you use lime, you neutralize all the acids, or a lot of the acids, and then you suddenly have a higher cation exchange capacity, but you made all the calculations with the lower cation exchange capacity, and then you get mixed up. That's really a big problem. Ugye ott van a keveredés, hogy ugye a kationok, tehát kirakjuk a kálciumot, ugye, vagy a messzet, ugye, amivel együtt a kálciumot kirakjuk, és az gyakorlatilag onnantól kezdve meg fog nőni a kationkicserélő kapacitásunk, tehát neutralizáljuk, semlegesítjük ugye a savasságot okozó ionokat, megnő a kationkicserélő kapacitásunk, de mi még az eredeti kationkicserélő kapacitáshoz terveztük meg a kijuttatandó mennyiséget, és itt fogunk igazából nagyon belekeveredni ebbe a dologba. Okay. So this red curve here is just an example. It can also be like this one. It depends on the soil type. So there at pH 6 you have a way lower cation exchange capacity than you would have in reality. So you are always underestimating it. And this can be very different. So you cannot say, okay, I take this curve and I can correct it. That's not possible. Ugye az a probléma, hogy mutatja, hogy nem kell feltétlenül egy ilyen lankásabb görbénkkel, lehet ez egy ilyen meredek is, és akkor látjuk, hogy már egy 6-os pH-nál is nagyon alulbecsüljük azt a mennyiséget, amit ki kellene juttatnunk. Tehát a lényeg annyi, hogy ugye mindig alul tervezzük a kijuttatandó mennyiséget ezekből a kationokból, tehát ugye a problémánk az, hogy egy bizonyos ponthoz tervezünk, de aztán gyakorlatilag a talajnak a potenciálja ennél magasabb lenne. This system is called potential acids. So that's the name, or complete acid. So if you look into a soil book, or you see potential acids or complete acids, and please ask the audience if this is somehow clear, because this is a very important thing to know. Yeah. Ugye ez a potenciális savasság, vagy ugye a teljes savasság, vagy ilyen ezen a néven szerepel a szakirodalomban is, tehát azért fontos ezt megérteni, mert tényleg ez egy fontos része annak, hogy mi alapján tervezzük meg a talajjavítást, illetve a különböző kationoknak a bejuttatását a talajba. Why are the soil labs are not measuring this part is because it's very expensive. So there's no machine that can do it. A human being has to do it, and so it's expensive.
I only know one soil lab which is really measuring this part here, the potential acids, and then is making the calculations right. And I try to somehow fix it with some correction values. So, but it's a kind of a guess, I have to say. Ugye azért nem mérik ezt a potenciális savasságot, mert ugye ez egy elég drága vizsgálat, tehát ennek nincsen gépi megfelelője, ezt ugye emberi munkaerővel kell mérni, és emiatt munkaerőigényes, meg tényleg emiatt drága. Próbálta Johannes is méretni, azt egyetlen egy laborban sikerült neki, és akkor az alapján próbált különböző ilyen korrelációs tényezőket, meg számokat kidolgozni, de azt mondja egyértelmű, hogy az is inkább csak egy ilyen találgatás, úgyhogy fontos lenne, hogy ezt is értelmezhető áron, vagy valamilyen összefüggéssel tudják mérni a laborok. So maybe for as an example, it's like you have a big glass and you're very thirsty, but you don't know that you have a big glass. You think you have only a small glass. Then you have to drink a lot small glasses, but in reality, you have a big one. Ugye ez olyan, mint amikor az ember szomjas, és csak egy kis pohárból oltja a szomját, és nem pedig rögtön egy nagy pohárból. Tehát, hogy abból a kis pohárból sokszor kell inni, hogy rendesen tudjuk oltani a szomjunkat, holott tudnánk egy nagyobb poharat is szerezni, és azzal egy pohárral vagy egy körrel eloltani a szomjunkat akár. Okay. Why is it called acids? Because of the aluminum. If the aluminum gets into soil solution, so we have here aluminum 3 plus, and it gets in contact with water, so chemically it's 8 H2O, and then it gets this species, and in the end there are 4 H plus acids released. So if you put some aluminum into water, it gets immediately very acidic. So that's the problem when you come to this point here, where the solid phase gets into solution, and then you get a lot of aluminum, and then the acidification gets really, really very fast, and that's why it's called potential acids. Ugye azért hívjuk ezeket potenciális savaknak, mert ugye az alumínium, hogyha bekerül a talajoldatba, ott ugye vízzel érintkezik, tehát egy alacsony kb. 5-ös pH alatt, ugye, és az, ahogy egyre alacsonyabb a pH, egyre fokozottabb. Az alumínium és a víz érintkezéséből gyakorlatilag ugye a képlet másik oldalán látható, hogy rögtön felszabadul 4 hidrogénion, ami pedig ugye utána már a savanyúságot okozza a talajban. Tehát azzal, ez gyakorlatilag azt mondhatjuk, hogy egy öngerjesztő folyamat, hogy gyakorlatilag folyamatosan oldatba kerülnek az alumíniumok, ugye a szolid fázisból, és ezzel a talajnak a talaj is egyre savanyúbb lesz. So this is like Johannes. This is like a self-propelling circle. So once you are into it, you are getting lower and lower. Okay. Yep. This is what you see in the forest soil. So from needle wood. So like, I don't know the English word. Not in the forest, you see a lot of aluminum, and the pH goes down and down and down and down and down. And then you get in the end you get this a white horizon in the soil. Really white, because only quartz is left over because it's so stable. So it's very stable. Sorry, what is left only? Quartz, I don't know. Quartz, okay. Tehát ugye ez játszódik le az erdei talajokban is, amikor ugye egyre inkább savanyúbbak lesznek, egyre több hidrogénium szabadul fel, még savanyúbbak lesznek, és ugye végül létrejön ez a fehér horizon, amikor ugye már csak a nagyon stabil kvarc marad meg gyakorlatilag, és ugye csak az marad a talajban, és minden más ugye kioldódik belőle, tehát ezt látjuk, amikor ugye belekerül az ember egy ilyen talajsavanyúdásba, akkor ez egy ilyen öngerjesztő folyamat lesz. Okay. So it's very important to know, okay, do I have free aluminum in the soil, on the soil surface? If I have free aluminum, I get really in big troubles. One trouble is the low pH. The way more important trouble is that aluminum, this kind of aluminum here, is toxic to the roots. So it's really destroying the roots. Maybe after the presentation, I can show some pictures from a root destroyed by aluminum. And this is also for arable land very important. Ugye, amit meg másik probléma, hogy egyrészt az, hogy az alumínium van a talajoldatunkban, akkor ugye az egyrészt a savanyúságot fokozza, ahogy látjátok a képlet alapján. A másik az, hogy ugye a hidrogénium ugye fokozza a savanyúságot, ami pedig létrejön ugye vegyület, alumínium vegyület, az pedig maga toxikus a gyökerekre, tehát ugye a gyökerfejlődést visszaveti, majd az előadás után megpróbál Johannes mutatni néhány képet ilyen nagyon savanyú talajokban fejlődő gyökerekről, amik az alumínium toxicitástól szenvednek. So we heard now that the clay content, the humus content, and the pH value are influencing the cation exchange capacity. So how big
the cation exchange capacity is. And in this example, you see here a very small soil surface with a very small amount of cations here. So this is maybe a very light soil with a low humus content, or a light soil with a very low pH value. Ugye láttuk azt, hogy mind a talaj szerkezet, tehát vagy mondom a talaj fizikai félesége, agyagtartalma, humusztartalma és a pH-ja is befolyásolja a kationkicserélő kapacitást. Tehát itt például az egyik példa, amit láttuk, ugye ez a kis baloldali pötty, ez valószínűleg nagyon könnyű szerkezetű talaj, alacsony humusztartalommal, vagy könnyű szerkezetű talaj alacsony pH-val, aminek ilyen kevés kation féle gyakorlatilag a felületén. On the other side of the spectrum, we have a very heavy soil or a middle heavy soil with a high humus content and a good pH value. Then you have a high inner surface, a high cation exchange capacity. Ugye itt meg egy másik oldalon meg egy középkötött talaj van, humuszban gazdag talajunk van, maga 6,5 fölötti, tehát egy magasabb semlegeshez közelé vagy semlegesnél nagyobb pH-val, ahol meg látjuk, hogy a felszínen meg elég sok kation tud megélni, vagy elég nagy felszín van arra, hogy a kationokat befogadja, tehát elég sok kation fér el ennek a talajnak a felszínén. And this has some implications how you have to treat this soil. When you look on the soil with a small inner surface, and then there are some acids coming or some other cations, they are exchanging the nutrients. And in this example, you see in very short time, almost all the surface is occupied by, in this case, acids. So itt azt kell látnunk, ugye, hogy ha van egy ilyen könnyű szerkezetű talajunk, és ugye jönnek a savasságot okozó ionok, például a hidrogén ionok, ugye azok képesek kicserélni a kalciumot, magnéziumot, egyéb más kationokat, és ugye itt azt fogjuk észrevenni, hogy nagyon rövid idő alatt a talajunknak a felszínét, úgymond, vagy a talaj részecskék felszínét, úgymond, nagyon-nagyon hamar a különböző savak kezdik el savanyúságot okozó ionok kezdik el elfoglalni. Sorry. So if you have this kind of soil, they can run very fast out of nutrients. That can happen within weeks or months. It doesn't have to be hydrogen. It can also be calcium, magnesium, or potassium. If you put high amounts of lime, for example, on this soil, you have a lot of calcium and you are losing magnesium and potassium. So you have to use low amounts of fertilizer, but way often. Ugye itt ezt a talajt ezt úgy kell kezelnünk, hogy itt az nagyon hamar ki tud fogyni a tápanyagokból, de nem csak a kalciumból, hanem akár a magnézium vagy a káliumból is, és nem feltétlenül csak a hidrogén ionok foglalják a felületét, tehát az is lehet, hogyha túl egyszerre nagy dózisban messzezünk mondjuk egy ilyen rossz kationkicserélő kapacitású területet, akkor mondjuk a kalciummal ütjük ki az összes többi kationt, és így gyakorlatilag elveszítjük a magnéziumot és a káliumot. Tehát ezeken a talajokon az a fontos, hogy kis mennyiségű műtrágyát kell használni, de azokat gyakrabban, tehát nem szabad egyben nagy mennyiségeket kijuttatni a különböző termésnövő anyagokból, talajjavító anyagokból. So when you have a soil with a high surface, with high cation exchange capacity, we have the same amount of H+ in this case, 5H+. You don't even recognize it, that there are some cations lost. But so it takes a long time to run out of nutrients for this soil, but when they are empty and almost all the space is occupied by H+, then you need very, very high amounts of fertilizers to fill it up again. Ugye ennél a jobb talajnál pedig, vagy mondjuk azt, hogy ennél a nagyobb, nem jobb, hanem magasabb kation kicserélő kapacitású talajnál pedig azt fogjuk látni, hogyha mondjuk 5 kation kicserélő, mondjuk 5 kalciumok kicserélődnek 5 hidrogén ionra, akkor szinte észre sem fogjuk venni, de hogyha ez a folyamat zajlik folyamatosan, és elveszítjük ebből a tápanyagokat, és mondjuk mindenhol a hidrogén ionok veszik át a helyüket a felszínen, akkor viszont nagyon-nagyon nagy mennyiségű anyagokra, tehát nagyon sok anyagot kell majd ahhoz kijuttatnunk, hogy ezt a talajt, ennek a talajnak a felszínét újra fel tudjuk kalciummal, magnéziummal és káliummal tölteni. So I think this is very interesting for the practice to know, okay, if I have a light soil with a low humus content and it's a little bit acid, it's more volatile. I can fill it up very fast, but it's also very fast empty. And if I have a heavy soil or a middle heavy soil with a high humus content, I do have more time, so it won't break down very fast. But when it's down with the nutrients, I have to use a high amount of
the different nutrients to bring it up again. Ugye, amit látunk a gyakorlati oldalról, hogyha egy könnyebb szerkezetű, alacsonyabb humusztartalmú, alacsonyabb pH-ű talajunk, mint hogy a baloldali, azt könnyebb feltölteni tápanyaggal, nyilván azt könnyebb is elveszíteni nem megfelelő kezelés esetén, míg a másik oldalon, a jobb oldali talajt sokkal nehezebb úgymond kizsarolni, sokkal nehezebb elveszíteni a kationokat a felszínéről, de hogyha egyszer ezeket elveszítjük, akkor utána nagyon nagy mennyiségekre van szükség ahhoz, hogy feltöltsük, tehát nem szabad így sem azt gondolni, hogy a talajnak végtelen a tűrőképessége, hanem folyamatosan figyelni kell ezt is, hogy nehogy az legyen, hogy kifutunk a kationokból, és már csak a hidrogénionok ülnek ott a talajfelszínen, és utána nagyon nagy mennyiségű kalciumot, magnéziumot vagy káliumot kell kijuttatni, hogy visszahozzuk, visszapótoljuk az elvesztett mennyiséget. I do have an example with real figures later on, and we will discuss it then. Később lesz egy példája Johannesnek, ahol be fogja mutatni azt, hogy hogyan valódi számokkal, hogy ezek a különböző típusú talajok hogyan reagálnak a különböző trágyázásokra. Sorry. The question is now why is calcium so much, magnesium a little bit less, potassium and sodium so little on the surface? This has to do with the charge of the elements. So aluminum 3 plus has the strongest ability to stick to the surface than calcium, magnesium. They are both 2 plus and then the 1 plus. I see here ammonium is wrong, the 4 has to be down there. Ugye a kérdés ugye az, hogy miért a kalcium meg a magnézium van a legnagyobb mennyiségben, és a kálium kisebben, meg a nátrium még kisebben, azért, mert ugye minél magasabb a töltés, annál erősebben tud ragaszkodni a talaj felszínéhez. Ugye itt látszik, hogy az alumínium ugye 3-as töltésű, de a kalcium és a magnézium ion is kétszeresen pozitív, tehát nagyobb erővel tudnak kötődni a talaj felszínéhez, mint az egyszeres töltésűek. A kálium, az ammónium, az NH4, az nem jó úgy, az ugye nem 4-szeresen pozitív, hanem NH4 alsó index és egyszeresen pozitív, és utána jön a nátrium, és utána ugye a hidrogénnek az ionja, tehát minél magasabb, minél többszörösen pozitív töltésű egy kation, annál erősebben tud kötődni a talaj felszínéhez. So it's very easy for magnesium to exchange potassium. So if potassium is sitting on the surface, there's magnesium coming from a fertilizer. It's very easy to exchange potassium. The other way around, it's way harder because it's only 1 plus. You need a lot of potassium to exchange magnesium and so on. So that's very important. Tehát ugye, hogyha magnéziumot juttatunk mondjuk ki, akkor a magnéziumnak a 2-es töltésével sokkal egyszerűbb a nyerekből kijutni a talaj felszínén lévő káliumot, és sokkal egyszerűbb kicserélni gyakorlatilag a káliumot a felszínen, miközben, hogyha mondjuk a kálium akarja kicserélni a kétszer nagyobb pozitív töltéssel rendelkező magnéziumot, akkor gyakorlatilag ez neki sokkal több erőfeszítésbe, úgy gondolom, vagy nekünk sokkal több erőfeszítésbe kerül, és sokkal több kálium kell ahhoz, hogy a magnéziumot ki tudjuk ütni és ki tudjuk cserélni. So, and why is calcium higher or has a better ability to exchange than magnesium? Is because calcium has a smaller hydration shell around the ion than magnesium. You see here the hydration shell, so this is water, and you can imagine there is the soil particle, and the distance between the magnesium itself and the soil particle is wider than for calcium. Ugye a kalcium pedig azért tud erősebb lenni a kicserélésben a magnéziumnál, mert ez a hidratációs burka, ez kisebb, tehát ugye úgymond akkor kevesebb víz választja el a kalciumot, kalcium ion és a talaj felszínt, tehát hogyha elképzeljük, hogy a kalcium ionnak csak azt a kalcium ion és a talaj közé csak az a kis kék burok hatol csak be, vagy áll közé, akkor sokkal egyszerűbb neki a talajban átvenni a magnézium helyét, ami egy sokkal nagyobb burokkal rendelkezik fizikálisan, mint a kalcium. And the same is for potassium and sodium. És ugyanez látható, hogy viszonyítva még a káliumnak a burkához, illetve a nátriumnak a burkához. So this is why there are some recommendation how much calcium, magnesium, potassium, sodium, acids, aluminum, iron and manganese should sit on the soil surface. Ugye ezért vannak ilyen különböző arányszámok, vagy viszonyszámok, amik ilyen ökölszabályként alkalmazhatók arra, hogy mennyi kalcium, magnézium, kálium, nátrium, hidrogén, illetve különböző más savaknak kell ülniük, vagy elhelyezkedniük a talajnak a felszínén. The question is, why is there such a wide range? Some soil labs say, okay, 60, 68 or something should be there, and some say 80 or 90% should be there, and I try to explain this now.
Kérdés ugye az, hogy miért vannak ilyen, mondjuk a kalciumnál is ilyen széles tartomány, tehát ugye 60-80%, ugye, hogy valaki 60-at mond, valaki 68-at, 71, 80-at, tehát az labortól is eltér, de mindjárt jobban elmagyarázza ezt nekünk Johannes. So the question is how can we measure that? So how can we measure the cation exchange capacity? How is it done in the lab? They are using a counter ion. For example, the Albrecht system, maybe some of you know it, they use ammonium to exchange all the cations from the surface. So it looks like this. They have a very high concentration of ammonium and try to exchange almost all of the cations and measure the ammonium and measure the cations. Ugye hogyan történik itt a mérés? Ugye vannak laborok, amelyek például van ez az úgynevezett Albrecht módszer, amelyről szerintem többen hallottatok már. Itt az Albrecht módszernél a cél az, hogy valamilyen elleniont használunk, tehát behozunk a képletbe egy másik pozitív töltési iont. Itt most például az ammónium, az NH4 egyszeresen pozitív ionról van szó. Azt ugye bevisszük a képletbe, és akkor lemérjük azt, hogy mekkora mennyiséget tudtunk bevinni, és utána megnézzük, hogy mennyi kationok a helyét tudtuk kicserélni, és gyakorlatilag így történik a kationkicserélő kapacitásnak a mérése a talajlaborban. So what you see here is H+ and aluminum 3+ is left over because the ammonium has not the ability to dispatch all of the cations, and these are the potential acids which have to be measured in a separate way. Ugye, mert itt látjuk azt, hogy az ammónium nem képes arra, hogy ezeket a potenciális savakat, tehát ugye a hidrogéniont, illetve az alumíniumiont eltávolítsa, tehát ugye ezeket külön kell mérni. A kalciumot, magnéziumot, káliumot, nátriumot ki tudja úgymond ütni a talaj felszínéről, de ezeket a hidrogéniont és az alumíniumiont azt külön kell mérnünk ebben az esetben. So in the different soil labs or the different methods use different counter ions. Some use ammonium, some use barium, some use lithium, some use H+, and some use calcium. So it's the choice of the laboratory which counter ion they use, and this brings different results in the end. Ugye a labortól függ, meg a labor protokolljától, hogy mi az ellenion, amivel ugye kicserélik a felszínen a kationokat, ugye, amit mutatott az előbb Johannes, hogy az ammónium-ion, de valaki a bárium-ionját, valaki a líciumnak az ionját használja, valaki a hidrogén-iont, illetve van olyan is, aki a kalcium-iont használja. Ezek ugye nem ugyanazt az eredményt adják, tehát attól függően, hogy milyen iont használnak ehhez a vizsgálathoz a laborok, attól függően vagy eltérő eredményeket kaphatunk. So I made a test, one soil sample, different methods. I made one method which uses barium. This is in Austrian the common method, and one with lithium. So it's the same soil, and you see way different percentages of the different cations. Ugye ez itt például egy valós példa, ugyanaz a talaj, mint egy osztrák talaj, mint a különböző metódusokkal. Az egyik ugye a baloldali oszlop a bárium, a másik például a litium-iont használja erre a módszerre. Szépen látjuk ugye, hogy micsoda eltérés van, ugye az egyik 60%-ot mér a kalciumban, a másik 80%-ot mér, tehát attól függően, hogy milyen ágesen reagáltatják, attól függően eléggé eltérő metódusok lehetnek. Ugye látjuk, hogy a káliumot is majdnem kétszeresére méri a báriumos, még a litiumos csak ugye majdnem alig a 60%-ára hozza ki. So let's just say this soil is fine, so it has a high fertility. Then this soil lab has to say, okay, 85% for example for calcium is fine, and this lab has to say 60% for calcium is fine. So now you see the difference why there is a so wide range of how should I say it? I don't know the English word now, sorry. What the soil labs are saying, okay, this is the goal, there you should be. So it depends on which counter ion you use. Ugye itt szépen látszik az, hogy ezért vannak ilyen széles tartományok, mert a lítiumos labor mondhatja azt, hogy hát ez egy jó talaj, akkor a 60%-tól jók vagyunk, mert kationkicserélés, vagy a kálium, kicserélhető kálium mennyiségénél, még a báriumos labor nyilván azt fogja mondani, hogy 80-85%-ra kell törekedni. Tehát ugye ez attól függ a javaslatnak, a javaslat is, vagy a szaktanács is attól függ, ugye, hogy mivel történt a mérés,
és azért van az, hogy ilyen széles tartományban ugrándozik az, hogy mi számít elfogadható vagy kielégítő szintnek a kalciumból, magnéziumból, káliumból, illetve a többi kationból a talajainkban. Tehát, hogy nagyban meghatározza a labormérésnek a metódusa, hogy milyen határértékekhez kell belőnünk a szaktanácsot. Okay. So, and what is my experience in the practice is that the farmers say, okay, I need 70% of calcium, 15 of magnesium, and 3 of potassium. If you do that and you don't know which method was used, then you get way different amounts of fertilizer you need to bring to the field. So you see here minus 800 kilograms of calcium compared to 1,300 kilograms surplus. So it's way different. Ugye ezt, hogyha nem tudjuk, hogy mi számít egy jó értéknek az adott labormetódushoz képest, akkor ugye előjött az, hogy mondjuk azt mondja valaki, hogy 70% kalciumot, 15% magnéziumot és 3% káliumot szeretnék, akkor lehet, hogy azt fogjuk, és csak nem ezekhez a határértékekhez igazítjuk, hanem azt mondjuk, hogy a labor mért ennyit, én meg ezt szeretném elérni, akkor szépen látjuk, hogy ugye, hogyha 70% a célom, akkor ugye látszik, hogy a lítiumosnál majdnem 1,5 tonnát kell kiraknom a kalciumból, a báriumosnál meg nem, hogy ki kéne raknom, de még majdnem 1 tonna pluszon van. Ugyanaz a magnéziumnál is, hogy az egyiknél 160 kg kellene, hogy a 15%-ot elérjük, a másiknál 250 kg. És ugye még érdekesebb a káliumnál is, hogyha 3%-ra törekszünk, akkor ugye szintén nagyon-nagyon nagy mennyiséget, tehát az egyiknél szintén több túlkínálat van, de semmit nem szerintem a 3-ról van beállítva, bocsánat. Tehát az a lényeg, hogy tudnunk kell, hogy mi az, amit tehát milyen határértéket szeretnénk elérni, és az adott labor határértékeihez képest mi az a szint, amit mi szeretnénk megütni. Nehogy az legyen, hogy már rég pluszos a talajunk, mi meg még azért toljuk bele, vagy pedig az legyen, hogy azt gondoljuk, hogy ezért sokkal nagyobb mennyiség kell ahhoz, hogy az adott szintet megüssük. Johannes, sorry, what is the regular counter iron that they are using? For example, in Austria, what's the most common? Barium. Barium, okay. Ugye a leggyakoribb például az osztrákoknál, ugye ezt bevallom őszintén, nekem is meg kell néznem, hogy a magyar laborok mit használnak legtöbben, de az osztrákoknál ugye a leggyakoribb a szabvány szerint az, hogy a bárium miatt használják ilyen ellenpárként. Okay. You cannot use calcium because when you use calcium, you cannot measure calcium. That's the problem. And for me, lithium is the best one. I explain it now why. How is in nature this exchange happening? Because there is no lithium and there is no barium. I hope so. And how it works in nature is that we have here the plant roots and the root hairs, and they are excreting H+ and exchanging for nutrients and taking up the nutrients. So it's a bit more complicated. It's very simplified, but that's the way it works. So H+ is the counter iron in nature. Ugye, hogy történik ez a természetben? Ugye magában a természetben ott van ugye a gyökér a jobb oldalon, bal oldalon pedig a talajrészecske, ugye se bárium, se lítium nincsen a természetben, ugye ő maga a lítiumot kedveli, mint a legfontosabb, vagy a legjobb ilyen ellen iont. De ugye itt magánál úgy történik, ugye, hogy mondjuk a gyökérnél van egy hidrogénion, és ő azt cseréli ki a magnézium ionra, és akkor így vesz fel a növény magnéziumot. Nyilván ez ennél komplikáltabb, ezt mindannyian tudjuk, ez egy egyszerűsített ábra, de azért fontos ezt is így megmutatni, ez szolgálja itt a célt. Plusz azt akartam még elmondani, hogy az előbb elfelejtettem lefordítani, hogy ugye mondta ő is, hogy kalciumot azért nem lehet ellenionként használni, mert akkor eleve a kicserélhető kalcium mennyiségét nem tudod mérni. Tehát itt viszont azt látjuk, ugye, hogy a labor nyilván báriummal meg lítiummal operál, a növények ugye nem, hál' Istennek, ugye, hogy nincs kint se lítium, se bárium a természetben, hanem ahogy láttátok, egy hidrogén-iont cserél ki a talaj felszínén, a gyökér felszínéről a talaj felszínére cserébe egy magnéziumért. You cannot use in the lab, you cannot use H+ because then you cannot measure the H+ which was already before on the surface. So that's why I prefer lithium, because when you look at the periodic table, it's right beneath a hydrogen, and it has, it mimics hydrogen in the best way. Ugye azért a lítium, mert ugye, hogy megnézzük a hidrogéniont, ugye nem használhatjuk szintén ellenpárnak, mert akkor a hidrogénion mennyiségét nem tudjuk mérni. Úgyhogy amit csinálnunk kell, az az, hogy megnézzük a periódusos rendszert, azt nézzük meg, hogy a hidrogén alatt rögtön a lítium van, a lítium pedig gyakorlatilag nagyon jól tudja utánozni a hidrogén ionnak a tulajdonságait. So, what is the best
figure for calcium, magnesium, and potassium, it depends on the used method. So that's very important. And you cannot compare it. It's not possible. You cannot compare it. Ugye ezeket a metódusokat nem lehet összehasonlítani, de maga az, hogy milyen jó határérték, mi az, amit meg kell ütnünk, az gyakorlatilag a használt metódus alapján van, amik ugye nem átjárhatóak ebben az esetben, tehát mindig ismernünk kell azt, hogy milyen metódus alapján számolunk, és mi azokban annál a metódusnál mi számít egy jó vagy egy elérendő határértéknek. So you have to use the recommendation of the lab, soil lab, where you made your soil analysis, and you have to find out over the years what is the best value for your field, for your soil type. So that's my recommendation. Tehát ugye egyrészt az, hogy ismerjük a laboreljárásnak a metódusát, tehát mi az az ion, amit használnak, amit ellenionként használnak, és az évek során pedig ki kell tapasztalni, hogy ezzel az ionnal végzett vizsgálatok alapján mi az a legjobb, mik azok a határértékek, amit el kell mérnünk, azokat el kell érnünk, azokat viszont már nyilván csak a területén fogjuk tudni kitapasztalni a több évnyi vagy több szezonnyi begyűjtött tapasztalat alapján. So what I usually do is when I talk to the farmer, I say, okay, take your best field. What was the best field over the last 10 to 15 years, and make there 1 or 2 soil samples. And that's your goal. There should all your fields be, with all your fields which have almost the same type of soil. And then it's very important. Then you have the calculation of the fertilizer you need on your own, or most time I do it for the farmers, but then you have to recalculate it because the soil lab uses different goal or aims for the cations. Tehát ugye, amit ő szokott csinálni az osztrák gazdákkal, az, hogy ha elmegy hozzájuk, akkor megkérdezi őket, hogy mi volt a legjobb terület az elmúlt 10-15 évben. Ha megmutatja azt a területét a gazdálkodó, akkor ugye abból szükséges venni 1-2 talajmintát, azt beküldeni a laborba, és hogyha visszajönnek annak a kation eredményei, akkor azt mondhatjuk, hogy az az elérendő cél, tehát az lebegjen előttünk, hogy a hasonló textúrájú, hasonló szerkezetű összetételű talajainkat próbáljuk meg ugyanarra a kationkicserélő kapacitásra fölhozni, és akkor ez alapján ugye át kell számolnunk, ugye Johannes ebben is segít a gazdáknak, ez alapján át kell számolnunk gyakorlatilag a műtrágya mennyiségeket is, mert a labor ugye nem a mi célszámainkat, nem a mi saját gazdaságunk földjeinek a célszámait fogja figyelembe venni, hanem van neki egy általános elérendő célszám. Tehát nekünk is az a fontos, hogy ismerjük azt, hogy a saját területeinken mi az, amit el lehet érni, mi az, amit érdemes elérni, és ahhoz viszonyítsuk a többi talajunkat. So, and if you have a very good consultant or soil lab, they don't say you only what you have to fertilize, which fertilizer you have to need. They also say you which cation is too much and how you get rid of it. So that's very important. Ugye az is fontos lenne, hogy ne csak azt mondják, hogy milyen műtrágyát használj, vagy mennyit használj, vagy milyen hatóanyagot használj, hanem azt is megmondanák, hogy melyik kation az, ami túl magas, és attól hogyan kéne megszabadulni, vagy hogyan kéne azt a többletet csökkenteni. So now I told you I have an example belonging to the total surface, to the total cation exchange capacity. We have here a light sandy soil with 50% calcium, 10% magnesium, 0.3% potassium. I don't have sodium here. And we have 35% of potential acids. And the same values for a heavy clay soil. And I say, okay, this is my goal. I just say it. And then I make the calculations, how much of calcium, magnesium, potassium do we need? And we see we need almost 4 times the amount of cations for the heavy clay soil compared to the light sandy soil. Ugye ez érdekes, hogy itt ugye összehasonlítva az, hogyha van egy könnyebb homokos szerkezetű talajunk, mint az első oszlopban, ugye a light sandy soil, ugye annál ezek a célok, ez a kationkicserélő értékünk, és ez mondjuk ugyanígy van egy nagyobb, vagy úgy mondom, nehezebb, kötöttebb, agyagosabb talajunk is, és azt mondjuk, hogy mindennek ugyanaz az értéke van kationkicserélő kapacitásban, ugye itt a kalciumot, a magnéziumot, a káliumot, meg ugye a hidrogéniumot látjuk, és azt mondjuk, hogy szeretnénk elérni az optimumot, tehát ez a 70-15-4-et szeretnénk elérni, ugye akkor azt fogjuk látni, hogy a nehéz anyag talajunkon, a kötöttebb, agyagosabb talajunkon, ugye a nagyobb felszín miatt, tehát ugye a talajalkotó ásványoknak a maga nagyobb felszíne miatt majdnem 4-szer annyi akkora mennyiségre lesz szükségünk kalciumból, magnéziumból, káliumból ahhoz, hogy ezt a kationkicserélő kapacitás növekedést, ezt a plusz 20, plusz 5
és plusz 3,7%-ot elérjük a kalcium, magnézium, kálium esetén. And this is really what I often experience in the practice when the farmer says, okay, I do have 0.3 potassium here and 0.4 potassium there. And here you see 200 kilograms and there you see 1000 kilograms, for example. This always leads to confusion, and the reason is just the different size of the complete cation exchange capacity. Ugye ez van olyan is, hogy ugye tényleg az embernek van mondjuk egy homokosabb területe, vagy van egy ilyen agyagosabb területe, és azt mondja, hogy 0,3-ról fel akar menni a káliumnál 4-re, akkor ugye látja, hogy az egyik helyen tényleg elég lenne belőle egy 500 kg, másik helyen meg több mint 2 tonnányi anyagot kéne kirakni. Ez mindig összezavarja az embereket, de ugye ennek tényleg az az oka, hogy teljesen más a nagyságrendje a két területnek, vagy a két talajnak a felszínének, amit ugye a kationok el tudnak foglalni, tehát sokkal nagyobb a kationkicserélő kapacitása a nehezebb agyagosabb kötöttebb agyagosabb talajnak. Johannes, will you have any, I think Ambrus also asked it, will you have any examples on how to do this calculation? So we see that we want to have a 20% increase in the calcium. So from 50 we want to go up to 70%. And do you have some examples on how to do this calculation, or that's something secret, or? No, it's not secret. If you're a chemist, it's easy. But I made myself an Excel sheet where it's calculated, but you just have to calculate, okay, how much mole calcium do you need, and then you have to multiply it with the atomic mass. Mm-hmm. And that's it. So it's not that complicated. If you like, I can show you afterwards my Excel sheet and explain how it's calculated. Okay. So. Ambrus kérdése volt ugye, hogy ez hogyan történik ez a számolás, tehát az, hogy ennyi százalékról akarok ennyi százalékra felmenni, akkor az hány tonna kalciumot vagy hány tonna messzet jelent akár. Azt mondta a Johannes erre, hogy van neki egy nem túl titkos Excel lapja, amit nagyon szívesen megmutat, tehát ugye annyit az előadás után, tehát ugye ehhez csak annyit kell ismernünk, hogy a kalciumnak ugye a moláris tömegét, meg ugye az atomnak a tömegét, és akkor annak utána tudnunk, tehát hány mol kalcium kell, az atomtömeget kell megismerni, és onnantól kezdve akkor már tudni fogjuk azt, hogy mekkora mennyiség van, azt mondja, neki van erre egy Excel számoló táblája, azt nagyon szívesen megmutatja, akár hogyha ilyen kérés van utána, hogy ezt szeretnétek látni, hogy tényleg exakt számokat lehet látni, ahogy alul is, hogy ennyit kell kirakni kalciumban. Nyilván ezt már utána konkrét hatóanyagra, tehát akár mészre, akár dolomitra, bármire átszámolni, már sokkal egyszerűbb. Okay, thank you. I think there will be some guys open for that, so we will see at the end. Perfect. Okay, I can give some tips, because you have to be aware of that you need 2 charged sites for calcium and only 1 for potassium, for example. That's what is overlooked sometimes, and so on. But I think we should talk about this afterwards. Oké, tehát akkor beszélünk róla, meg mond majd néhány tippet is, hogy a töltéseket, meg minden más hogyan kell majd figyelembe venni, úgyhogy ha egy kicsit a vegyészkedésben el akarunk merülni, akkor hölgyek, urak, itt az idő. Other understanding questions belong to the understanding, because now we are going more into the practical part. Why we are doing this all? Because we want more fertility. I will ask them if there are any questions. Ha van esetleg kérdés most az elméleti részhez, tudom, hogy elég tömény volt, meg remélem, hogy fel volt rá a csapat készülve. Tényleg én mikor megkértem az úriembert, hogy adjon elő, akkor ne az alapokkal kezdjük, hogy a talaj hogy épül fel, meg ilyenek, hanem tényleg egy kicsit a combosabb részébe vágjunk bele. Úgyhogy ha van most esetleg ehhez az elméleti részhez kérdés, akkor legyetek szívesek, adok egy 2 percet rá azt belőni, és akkor utána megyünk tovább a gyakorlati részére, hogy miért csináljuk ezt, meg hogyan fogjuk tudni gyakorlati beavatkozásokkal befolyásolni a talajnak a termékenységét. Akár a kérdésválaszba, akár a chatbe. Ha nincsen, akkor megyünk tovább, és akkor remélem, hogy ez így érthető volt, és köszönöm szépen a kitartásotokat. So I just asked them if there are like 1 or 2 minutes for the questions, if there are so many questions back for the theoretical part, and if there aren't any on this, then I think we can move on. So just to give them some time, because I think it's pretty hard now. We've been doing this for an hour, right? So it was pretty heavy. Okay. I know it's chemistry and yeah, but yeah, that's it. How soil works.
Ugye hát így működik a talaj, tehát hogy nem azért nem felesleges ezeket átbeszélni, meg remélem, hogy hasznosnak fogjátok ezeket találni, pláne hogyha most már tudjuk, hogy miért annyi kalcium kell, annyi magnézium kell. Yeah, I think that maybe we can move on and see the practical side, and then at the end we will talk about the questions. So the cation exchange capacity and which ions are sitting on the surface is influencing two or three main properties of the soil. One property is the soil structure. Ugye az, hogy milyen kationkicserélő kapacitás van a talajnak, és mennyi kation ül, és milyen kationok ülnek úgymond a talaj felszínén, az ugye a talajnak 2, de inkább 3 talaj tulajdonságát is befolyásolja. Ugye az egyik tulajdonság itt a talajnak a szerkezete. So, and with the soil structure, you see here on the right-hand side this blocky, sharp-edged soil structure, so a very bad soil structure, and here this round-shaped, very fine soil structure. You influence the water holding capacity and the water uptake of the soil. Yeah. Tehát ugye itt látjuk azt, hogy ugye van a jobb oldali kézben ugye van a jobb oldali kézben egy ilyen nagyon blokkos, nagyon töredezett, nagyon élesen törő, rossz talaj szerkezet, míg a bal oldali tenyérben pedig ugye egy nagyon jó lekelekített formákkal rendelkező finom talajszerkezetet látunk. Ugye ez ugye nyilván nem csak a talajszerkezetet befolyásolja, hanem ez befolyásolja a víztartó képességet is. Gergő, köszönöm, láttam a kérdést, szerintem a végére ezt be fogom ütemezni, a szigfolt. Köszönöm. Thank you. So for the water holding capacity, it's better to have round-shaped particles because you have bigger pore size, and the pore size can take up more water and can hold it in a way that the plant can take it up again. So more plant available water compared to this blocky soil structure. Ugye ennél a blokkos talajstruktúránál ez a finom, lekerekített részecskékből álló talajstruktúra azért is jobb, mert ahogy látjátok a baloldali képen, ez a talaj, ennek ugye sokkal nagyobb a pórustere, hiszen ugye ahogy ezek nem illeszkednek egymáshoz, ezek a lekerekített formájú talajrészegység, ugye közöttük sokkal nagyobb a pórustér, sokkal nagyobb pórusteret tud elfoglalni a víz, a nedvesség, és ezt pedig ezekből a pórusterekből a növény sokkal könnyebben fel tudja venni. Látjátok a jobb oldalon jóval kevesebb a pórustér, illetve az is nagyon-nagyon szűk pórusokban, nagyon-nagyon nehezen felvehető módon áll csak rendelkezésre. So I will talk about this in detail. If somebody is interested, we can talk afterwards very deep in detail. The second thing which is influenced by the cation exchange capacity and the soil structure is the soil nutrient availability. Ugye a másik fontos tulajdonság, amit a kationkicserélő kapacitás és ebből kifolyólag a talajnak a szerkezete szintén befolyásol, az a különböző tápanyagoknak az elérhetősége. So we have here in the middle the root and the root hairs, and you see here the distance from the root where phosphorus can be taken up. So a cylinder of around 4 to 6 millimeters around the root, there the phosphorus can be taken up, not more far away from the root. Ugye itt látjuk például azt, hogy középen fut az a kék gyökér, és abból kiállnak ugye a különböző gyökérszörök, és látjuk, hogy a foszfor, ugye, de ezt szerintem ismerjük mindannyian, hogy a foszfor maximum ilyen 4-6 mm távolságból vehető fel a növény számára, tehát annál ugye messzebb nem nagyon ér el a növény érte, és nem tudja fölvenni. So the reason is because phosphorus is very immobile in the soil, and the root has to grow to the phosphorus. Ugye ennek az oka az, hogy a foszfor nagyon immobilis a talajban, és a foszfor nem megy a gyökérhez, hanem a gyökérnek kell elnőnie a foszforig. So you see for calcium and magnesium it's 1 centimeter, for ammonium, potassium and sodium it's 1.5 centimeters, and for nitrate, sulfate, chloride and boron it's 4 centimeters. So it's way far. Ugye látjuk, hogy sokkal könnyebb felvenni, vagy kicsivel könnyebb felvenni a kálciumot, a magnéziumot, mert azt 1 centiről is fel tudja, ugye a nitrogént, ammónium formában, káliumot, nátriumot 1,5 centiről, a nitrátot, ugye szintén nitrogénként, de a nitrátot, a kenet, klort és a bort pedig akár 4 centiről is eléri a növény, tehát a növény gyökere annyiról is fel tudja venni. So when you imagine now on the right hand side this bad soil structure, you may have a soil analysis which says, okay, you have a lot of phosphorus, you have a lot of calcium and magnesium, but the root is only able to grow on the surface of this block, and all the nutrients inside are not available.
Tehát ugye, hogyha van mondjuk egy ilyen jobb oldalon lévő rögös blokkos talajunk, ugye akkor az a probléma, hogy lehet, hogy van ebből egy talajvizsgálatunk, ami azt mondja, hogy tele van foszforral, de ennek a blokknak a belsejébe egyszerűen, a rögnek a belsejébe a növény gyökere nem lesz képes behatolni, innentől kezdve pedig teljesen mindegy, hogy csak a felszínen képes meg ugye elfutni, teljesen mindegy, hogy mennyi foszfor van belül, hogyha az a növényünk nem tud hozzáférni. So you see here a way better soil structure. You can imagine that the rootability is way better, so the root can grow to the phosphorus and the calcium and magnesium and can take it up. So that's why the soil structure is so important, also for the nutrient availability. Not only that you have an analysis that say, okay, you have a lot of phosphorus, you need also a very good soil structure. Ugye a bal oldalon meg jól látszik, hogy ez a sokkal finomabb, lekerekítettebb szerkezetű talajnak pedig ott van az az előnye, hogy ugye ebben a gyökerek sokkal könnyebben tudnak nőni, és elérnek 1-1,5-4 cm-re a különböző tápanyagokhoz. Tehát ugye nem elég, hogy azt mondja a talajvizsgálatunk, hogy igen, megfelelő szintű, megfelelő mennyiségű tápanyagunk van a talajban, hanem azt is látnunk kell, hogy megfelelő szerkezetünk legyen, és abban a szerkezetű talajban fel tudja venni a növény, a gyökér el tudjon érni ezekhez a tápanyagokhoz. Tehát az, hogy ott van a talajban a tápanyag, de a növényünk nem éri el a gyökerével, mert rossz a szerkezete a talajnak, az gyakorlatilag nem sok mindent ér. So the question is now, how can you transfer this soil structure to this soil structure? Some audience will now say, okay, with the big machinery, yeah, that will work, but next year it will look like this again. Ugye a nagy kérdés az, hogy a jobb oldali szerkezetből hogyan lesz baloldali. Mondhatnánk arra ugye ezt, hogy minél nagyobb gépekkel, ami egy darabig biztos, hogy működik, meg amíg elég gázolaj van a világon, addig működhet, de ugye előbb-utóbb az a hátránya, hogy ez a géppel elért, vagy mechanikus módon elért jobb talajszerkezet előbb-utóbb visszaáll úgyis arra a rosszabb jobb oldali képen látható talajszerkezetre. So I said we have three main things. They are influenced by the cation exchange capacity. One is soil structure, water holding capacity, nutrient availability, and the third is the synergism and antagonism between the different nutrients. So if you have a very high content of calcium, for example, the calcium is blocking the potassium at the root, so the root is not possible to take up enough potassium. Even if there is enough potassium, but the calcium is blocking it. Ugye a harmadik fontos dolog, amit a kationkicserélő kapacitás és ebből kialakulóan a talajszerkezet ugye befolyásol. Az első volt ugye a vízmegtartó képesség, vízszolgáltató képesség, a másik volt ugye a tápanyagszolgáltató képesség, a harmadik pedig a tápanyagoknak az antagonizmus és a szinergizmusa. Ugye látjátok, szerintem ezt a Mulder-féle ábrát sokan ismeritek, hogy ugye, hogyha nagyon sok kálciumunk van például, akkor a kálcium képes a gyökérnél blokkolni a káliumnak a felvételét, tehát hiába van ott elegendő kálium a növény számára, de mégis olyan magas a kálcium arány, hogy nem fogja tudni, olyan sok kálcium van a talajban, hogy a antagonista módon blokkolni fogja a kálium felvételét. So there are a lot of interactions. So the question is now, how can we get these round-shaped aggregates? We need 3 steps. Step 1 is we need plant roots. And we need plant roots, if possible, the whole year. So we need the cash crop and the cover crop to have a rooted soil the whole year. Ugye az első, ahogy a 3 lépésben lehet ezt a jó talajszerkezetet elérni, ugye az első lépés az, hogy folyamatosan, ha lehet egész évben legyenek gyökerek a talajban, legyen a talaj átszőve, tehát legyenek főnövényeink, és mikor nincsenek főnövényeink a talajban, akkor is legyenek takaró növények, hogy folyamatosan legyen valamilyen gyökér a talajban, amely ott van, és javítja ezt a szerkezetet. So we see here this round aggregate with the plant root. The plants cannot do this on their own. First, they need soil life. The soil life excretes some kind of glues, and glues very fine soil particles together to so-called microaggregates. So that's the second step, the soil life. Ugye a következő az, hogy legyen talajéletünk, tehát a talajéletünk ugye kibocsátanak olyan ragasztó anyagokat, amik képesek, tehát a növény egyedül nem tudja ezeket az agregátumokat megcsinálni, ugye a mikroagregátum, a növény a makroagregátumokra képes, de a mikroagregátumoknak a felelősei azok a különböző talajlakó élőlények, amelyek a különböző kibocsátott váladékok, exkrétumok, egyéb más útján létrehozzák ezeket a mikroagregátumokat. And before the soil life and the roots can do this, the very fine clay minerals have to stick somehow together. And they do not do this by their own because they're all negative charged. And when you think on a magnet, negative and negative is not attracting each other, it's going apart.
Ugye a másik pedig az, hogy ugye a nagyon finom agyag részecskéket ugye egymáshoz tudjuk, tehát össze tudjanak úgymond tapadni egymásra, csak ugye az agyag részecskéknek a felszíne, mint hogy az előadás elején néztük, negatív töltésű, innentől kezdve ugye, hogy egy mágnesnél is a negatív taszítja a negatívat, mit kell csinálnunk ahhoz, hogy ugye ezek úgymond elkezdjenek vonzódni egymáshoz. So we have to bring somehow this negative charge clay minerals. So what you see here, these gray bars, these are clay minerals. We have some kind to force them to build this kind of house of cards, and we call it flocculated clay minerals. Ugye fontos az, hogy ugye létrejön ez a szerkezet, tehát rá kell erőltetnünk őket, hogy ilyen kártyavárszerű szerkezetet alakítsanak ki. A kérdés az ugye, hogy mivel tudjuk őket ennek a szerkezetnek a kialakítására rávenni. So how can we do this? Now we come back to the cation exchange capacity, calcium, magnesium, and potassium. We don't want them to stay on their own. We don't want to stack them like playing cards. We want to build this house of cards, and we need something positively charged in between them that sticks them together. Ugye megint visszajönk a kationkicserélő kapacitáshoz, nem akarjuk azt, hogy a bal oldalon van, hogy így külön állnak, eltávolodva, azt sem akarjuk, hogy ugye így összeragadjanak ilyen blokkosan, vagy ilyen lemezesen, hanem azt akarjuk, hogy ilyen kártyavárszerű struktúránk legyen, ehhez pedig ugye a negatív töltéseknek az ellensúlyozásához valamilyen pozitív töltésű anyagra van szükségünk. So what can we use for this? We can use magnesium. Magnesium is 2+, so it has two hands free. It can hold two clay minerals together, but magnesium has one disadvantage. If the soil is very dry, it has a very small hydration shell, and the clay minerals are very narrow, and the soil is very hard. It's so hard you cannot even plow it or work it with any other machine. Ugye mivel lehet ezt megcsinálni, lehet ugye a magnézium, ami kétszeresen pozitív, de ugye a magnéziumnak az a hátránya, hogyha a talaj kiszárad, és ugye ilyen kicsi hidrátburka van, akkor ugye nagyon-nagyon össze tud zsugorodni, és nagyon-nagyon meg tud keményedni a talaj. Tehát, hogyha magas magnézium tartalom van, és ugye mind a két kezükkel a magnéziumok fogják az anyagásványokat magukhoz, az rendben is van, de hogyha kiszárad a talajunk, akkor nagyon-nagyon meg tud keményedni annyira, hogy semmivel nem tudunk semmilyen eszközt nem fogunk tudni beletenni. When then the rain starts, the magnesium gets a very thick hydration shell and pulls their clay minerals apart, and the soil begins to get sticky, get like the play toy for the kids, the plastiline. So we call it a minute or hour soil, so you have minutes or hours to cultivate them. Yeah. Tehát ugye ez a szárazban ugye ez a probléma, hogyha nagyon összezsugorodik ez a hidrátburok, akkor nagyon összetömörödik a talaj, nagyon megkeményedik. Ha meg sok esőt kap és a magnézium, nagyon magas a magnézium, akkor ugye a talajunk meg elkezd így mondjuk azt lekvárosodni, tehát az, hogy nagyon elkezd ilyen folyóssá válni. Ugye ez, amire azt mondják ők is, az osztrákok, hogy ez egy ilyen percelők lesznek, tehát tényleg percek vagy órák vannak arra, hogy a megfelelő művelést alkalmazzunk az ilyen magas magnézium szinteknél, mert ha száraz, akkor túl kemény, ha nedves, akkor meg túlságosan is folyós, túlságosan is puha lesz, és nagyon-nagyon el fog folyósodni. So when we go to potassium is only 1+, so it has only one hand. It can hold itself onto a clay mineral, but it cannot hold clay minerals together. And if you have very much potassium or sodium in the soil begins to, it looks like it melts, so it falls, everything falls apart. Ugye a kálium, ha a káliumról beszélünk, annak az a problémája, hogy annak csak egy keze van, mert egyszeresen pozitív, tehát az egyik magát meg tudja tartani az egyik agyagásványt, de egy másik agyagásványt nem tud oda kapcsolni. Innentől kezdve ugye csak így körbe tudják venni az agyagásványt, de ennek köszönhetően nincs meg a kapcsolat, gyakorlatilag elkezd majd az egész széllesni, tehát olyan, mint hogyha szétolvadna a talaj, tehát látjuk, hogy ez szintén nem oldja meg a problémánkat. And last but not least, we have the calcium. It's the same like magnesium, 2+, two hands. But it's not varying in size. It has always the same size, and it has a preference to stick to the humus, and then you have the clay-humus contact. So that's why we need a certain amount of calcium, a certain amount of potassium, and a certain amount of magnesium.
Ugye nem felejtsük, hogy magnéziumra és káliumra is szükségünk van, de ugye a legjobb választás azért a kálcium, mert ugye ugyanúgy, ahogy a magnéziumnak ennek is két keze van, tehát össze tud húzni két agyagásványt, viszont nem fluktuál olyan szinten a hidrátburka, mint amilyen szinten fluktuál vagy ugrál a magnéziumé, tehát nem fogja úgy változtatni az alakját. Plusz ugye előszeretettel kapaszkodik a humuszba is, és akkor ez a humusz agyak komplexek így jönnek létre. Nyilván nem azt jelenti, hogy a kálcium a legjobb, szükség van mind a háromra, de ugye a kálciumnak vannak ilyen szempontból a legelőnyösebb talaj szerkezeti javítás szempontjából a legelőnyösebb tulajdonságai. So here just a short picture of a field where they used salt on the street in winter, and here the wind blows the salt onto the field, and here we have a high sodium content, and the soil starts to disaggregate, or looks like it melts. So this is too much sodium, too less magnesium, and too less calcium. Ugye itt azt látjuk a képen, hogy ez egy tavaszi kép, látjuk, hogy ugye az út melletti rész, az a néhány méter, arra rákerült az útszóró só, tehát ugye a só bemosódott, így annak a talajnak magas nátriumtartalma lett, ugye a nátrium is szintén ilyen mint a kálium, ilyen olvatszerű, ilyen szétesett felszínt hoz létre, tehát szépen látszik, hogy nincs, ami összetartsa az agregátumokat, hiszen nincs ott semmi, aminek két karja van, mint egy magnézium vagy egy kálcium, hanem a nátrium van ott, és a nátrium nem tud úgy segíteni az agregátumok kialakulásában, és ennek köszönhetően a talaj ilyen szétesett képet mutat. I show you a short test. I use here the soil with distilled water, and in one column I put calcium oxide, and you see here the calcium forming this flocculation, so it's binding all the clay minerals together, and these flocks then are built to this round, nice aggregates by the soil life and by the roots of the plants. And on the right-hand side, you see all the clay minerals dispersed. So they are on their own, they're not connected together. You are using calcium carbonate or calcium what? This is calcium oxide. Ugye itt faster. Faster, okay. Ugye itt azt látjuk, hogy a baloldali kémcsővel a videóban, vagy a baloldali oda bekerül a kálciumoxid, ugye azért kálciumoxid, mert ez így gyorsabb, és szépen látjuk, hogy szinte valós időben kezdik el összekötni az anyagásványokat, és szépen elkezdenek ugye ezek az anyagásványok egy formát fölvenni, míg a jobb oldali oszlopban azt látjuk, hogy ott nem történik semmi, tehát látszik, hogy ugye még ugyanúgy diszpergálva, ugyanúgy levegve ott vannak. Could you play again, please, Johannes? Yeah, of course. Until I translate. Ugye a jobb oldali oszlopban ugye ugyanúgy ott vannak, és nem történik. Tehát ugye felkavarja őket, látszik, hogy benne vannak az oldatban azok az anyagásványok, és hozzáteszi a kálciumoxidot, és ugye az nyilván elég gyorsan hat, és elég gyorsan elkezdi összerántani az anyagásványokat, szépen elkezd valamilyen szerkezet, az a lekerekített felszínű morzsás szerkezet kialakulni. A jobb oldalon meg mivel nincsen ott semmi, az anyagásványok gyakorlatilag lebegnek abban az oldatban, és látszik, hogy ugye felül már szépen tisztul a víz, a jobb oldalon pedig még mindig ugyanolyan. Thank you. Okay, here just some example from Germany. They made a test of 30 different soil types and measured the calcium content, is the blue line, and the green line is the magnesium content and the pH value. Just very short, too little calcium, too much magnesium. This blocky structure we saw before, very good calcium magnesium ratio, a better soil structure. So this has really an implication into the practice, into the soil structure, water holding capacity, nutrient availability. Ugye itt egy német kutatásról 30 talajmintát vizsgáltak be kálcium-magnézium tartalomra, pH-ra, ugye szépen látszik a jobb oldali képen alacsony kálcium tartalom, ugye a kék vonal magas magnézium tartalom, ugye a zöld vonal, akkor ilyen blokkos, rögös struktúra alakul ki, még hogyha középen ugye ott van egy normális, egy jó kálcium tartalom, egy normális magnézium tartalommal, akkor egy ilyen sokkal finomabb, morzsalékosabb talajszerkezetünk jön létre. So I took part of a 5 years experiment in Austria where we split one field in part. On the one plot we fertilized for 4 years on the basis of a cation exchange analysis, and we have also a zero plot where we used the normal fertilizer the farmer uses there.
Ugye itt ez egy 5 éves kísérleteiben Johannes is részt vett, ugye az északi parcella az a kationkicserélő kapacitás alapján kapta a tápanyag utánpótlást, és volt egy kontrollparcella, ami ugye a klasszikus üzemi technológiát kapta, ez egy osztrák területen történt. And yeah, we did the measurement, we set our goals where we want to go, and then we choose some fertilizers, so lime, kieserite, kalium chloride, and so on. And what is very important for me, we gave ourselves 4 years, so this takes time. This is not what you can correct in 1 year. You have to, it needs 2, 3, 4 years. You use the same treatment for 4 years? No. We split this fertilizers more in the first year, less in the second year, and a little bit on the okay, third year. So that's the total amount of the 4 year. What you can. This is the total amount for the 4 year. 4 years, okay. It's not a very heavy soil. Sorry? It's not a very heavy soil. Oké. Okay. Tehát fogták, bemérték ugye az eredményeket, megnézték a kationkicserélő kapacitást, látjátok a táblázatban az eredményeket, jobb oldalon látjátok, hogy mit tűztek ki célul, és akkor ezt a mennyiséget, amit látunk, ugye 1,4 tonna gyakorlatilag ugye kalciumoxidot, 120 kg magnéziumot, 250 kg káliumot, 60-as káli formájában, kálisó formájában kiraktak. Ugye azt mondja, Johannes, ez a 4 évre volt elosztva, ugye többet az első évben, kevesebbet a második, harmadik, negyedik évben, de ugye az volt, hogy adnak maguknak 4 évet, hogy nem az első év után várják rögtön a hatást. And then we asked the institute to make some measurements. One measurement was how fast can the soil take up water. So it's called the water conductivity. So what you see here is if you have a coarse soil with large particles, round particles, large pores, the water can be sucked up and transferred in deeper soil layers. And if you have a fine soil, it will stay on the surface. And in the worst case, it will produce erosion. Tehát ugye, amit utána csináltak, hogy megkérték az egyik intézetet, a kutatóintézetet, hogy csináljanak egy talajvizsgálatot erre, vagy különböző teszteket. Ugye az egyik teszt volt az a vízelvezetésnek a próbája, tehát hogy mennyi vizet képes befogadni a talaj. Ugye az alapokat itt látjátok, hogy a durvább talaj, ugye, ha gyorsabban képes, a nagyobb részecskék, nagyobb pórusok gyorsabban képes elvezetni ugyanazt a mennyiségű vizet. Nem marad meg a víz a felszínen, még egy finomabb szerkezetű talaj ugye lassabban képes elvezetni, és abból ugye végső soron lehet az, hogy megmarad a víz a felszínen, elfolyik, és ezáltal ugye eróziót okoz. So for us, this is a very important value. So how many centimeters per hour can the soil transport the water into deeper soil layers? Why is this important? Because we are having now longer periods of no rain, and then periods of very heavy rain in a very short time. And so this is a very important figure in the future. Ugye ez azt adja meg, hogy óránként hány centiméternyi vizet képes a talaj befogadni, ez ugye azért fontos, mert nem csak a sógoroknak, hanem nekünk is, mert ugye nálunk is egyre gyakoribb az, hogy hosszú szárazság van, és utána egy özönvízszerű esőzés jön, tehát nagyon rövid idő alatt kapunk nagyon sok esőt, és nagyon fontos, hogy ezt az esőt a mélyebb rétegekbe bevezessük, ott el tudjuk tárolni, hogy amikor megint hetekig szárazságban állunk, akkor azt a növényünk ugyanúgy tudja hasznosítani, ugye valószínűleg ez az idei év is már elég trükkösen indul itt a tavasszal, úgyhogy ez egyre fontosabb lesz ez a mutatószám a talajaink szempontjából. And what we saw was that we had on the plot where we did not fertilize 3.7 centimeters per hour, and on the plot we did the fertilization after the cation exchange capacity analysis, we have almost doubled the ability to take up water. This happened in 4 years' time, so it was the end. 4 years. So this started in 2016, and this measurement was from 2020. Okay, thank you. Tehát látjuk, hogy ugye a vízvezető képesség a felső 10 centiben 4 év alatt, ugye 16-ban volt a vizsgálat, amikor megnéztük a kationkicserélő kapacitást, meg a talajtulajdonságokat, az volt az első kezelés, és utána 2020-ban volt a kontrollvizsgálat, és látszik, hogy az a parcella, amit nem kezeltek, ami a gazda üzemi technológiát kapta, az ugye majdnem fele annyi, vagy gyakorlatilag fele annyi vizet tudott óránként elvezetni. A kezelt parcella 4 év után gyakorlatilag ugyanaz a terület 4 év után majdnem megduplázta a vízelvezető képességét. So I will skip this. It's just the biomass of the field, so it also had a higher biomass. We haven't been the first one who was investigating this. Dr. Schubauer from Germany investigated the same thing in the 70s.
he analyzed the pores. So here, these three charts here are the pores we want to have, and they increased. But he fertilized the soil for 10 years. So it took him 10 years to get there, and he got 130 millimeter more plant available water in the end. Ugye mutatott a biomasszáról is egy képet Johannes, csak hogy láttuk, hogy a kezelparcellánál jóval magasabb volt a biomassa, egyenletesebb volt a tábla is, de ugye nem ők voltak az elsők Dr. Showban, már az 1970-es években megcsinált azt, hogy különböző pórus méreteket tesztelt, és ő ezeknek egy 10 éves kísérletet folytatott, és a kísérlet végére gyakorlatilag 130 mm plusz csapadékbefogadó képességet, vagy vízbefogadó képességet tudott elérni a talajokban, így a talajszerkezetnek a javításával. Okay, so now I will talk a little bit more about lime itself, which lime types and so on. If there are some questions belonging this, maybe now or later. Oké, tehát ugye az, hogy hogyan tudjuk gyakorlatban is javítani a talajnak a szerkezetét és a talajnak a termékenységét, a kationkicserélő kapacitás, illetve az a kationok módján, az ugye ebből a részből derült ki. Hogyha most ehhez van kérdés, akkor nyugodtan tegyétek fel, de most menjünk tovább egy kicsit, és a különböző messzőzőanyag típusokat nézzük majd át. De nyugodtan jöhetnek most is a kérdések, vissza tudunk majd még térni. Remélem, még bírjátok, és még velünk vagytok. Köszönöm szépen. So now, if you have a soil analysis, you know, okay, I need calcium, I need magnesium, or not. I just need magnesium or just calcium. Then you can use different fertilizers. And for calcium and magnesium, the common fertilizers are different lime types. Ugye a talajvizsgálat eredmény alapján tudjuk, hogy milyen tápanyag utánpótlásra van szükségünk, tudjuk azt, hogy kalciumra, magnéziumra, káliumra mire van szükségünk. Ugye a kalciumra és magnéziumra a leggyakoribb ugye, anyag, amit használunk, azok a különböző mészfajták. I just want to explain very brief which type of limes are available. So normal limestone, it's calcium carbonate. It has almost no solubility in water, and it has a calcium oxide content of 50%. I will explain this value later. It's a very important value when it comes to lime. Ugye alapvetően kezdjük az alapoknál, ugye a klasszikus mészkő, ugye a kalciumkarbonát, aminek ugye szinte nulla a vízoldékonysága, tehát nagyon nehezen oldódik a vízben, és a kalciumoxid tartalma majdnem kb. 50%, ezt ugye később el fogja Johannes magyarázni, ez miért fontos és mit jelent nekünk ez az érték. So then there's dolomite. So dolomite limestone, it's calcium magnesium carbonate. It has also no solubility in water and also the same calcium oxide content around 50%. And it has for sure a magnesium content around 13%. Ugye van a dolomit, ugye gyakorlatilag kalcium-magnézium karbonát, ennek teljesen zéró az oldékonysága vízben, kalciumoxid tartalma szintén 50% körül van, ugye, és ennek 10-13% közötti magnézium tartalma van. If you heat up limestone or dolomite, you get Brandkalk. It's called in German. In English, it's called quicklime. And quicklime is almost pure calcium oxide and pure magnesium oxide if you use dolomite. Ugye, hogyha a mészkövet az ember fölmegítek, az a brandkát, azt az égetett messzet kapja gyakorlatilag, ugye, ami quicklime az angol neve, tehát gyors mész is a neve, ami ugye a hatásában is benne van, és gyakorlatilag attól függően, hogy kalciumkarbonátból indulunk ki, ez kalciumoxidot fog nekünk eredményezni, vagy pedig, hogyha dolomitból indulunk ki, akkor magnéziumoxidot fog eredményezni. And the two big differences are it has a very high solubility in water, so around 300 grams per liter, and for sure it's almost pure calcium oxide. It has a very high calcium oxide content of 95%. Ugye, amikor arról beszélünk a kalciumoxidról, vagy magnéziumoxidról, ugye nagyon-nagyon, vagy kalciumoxidról beszélünk, ugye ez sokkal jobb vízoldékonysága van, plusz ugye a kalciumoxid tartalma majdnem szinte 100% lesz, tehát ugye az, ami teljesen megváltozik. Just Johannes, when you burn the limestone, you are basically losing the carbonate. Yeah, the CO2, you're losing CO2. Yeah, so you're burning away the CO2, so CO3 minus CO2 is calcium oxide. So tehát ugye
Ugye gyakorlatilag azt kell néznünk, hogy amikor ezt elégetjük, ugye, akkor látjátok, hogy a kálciumkarbonát a CO3-ból CO2, tehát ugye a széndioxid eltávozik, így marad gyakorlatilag a kálciumoxid, tehát ugye a mély szégetése során ugye így kapunk a kálciumkarbonátból kálciumoxidot, illetve ugye a kálcium-magnézium karbonátból magnéziumoxidot. Thank you. So you get this concentration of the calcium oxide content and you get the solubility. And then there is gypsum, it's not a lime. So it has no ability to neutralize any acids, and it has also a very low solubility, but this in this case is an advantage. Ugye itt van még a gipsz, ami ugye nem mészfajta, de fontosról beszélünk, ugye a kálciumszulfát, ami szintén egy gyengén oldódó vízben, vagy szinte alig oldódik vízben, de itt ebben az esetben ez egy előny. Ugye ennek nincsen semmilyen semlegesítő, semmilyen savsemlegesítő hatása, úgyhogy ez fontos, hogy ezt észben tartsuk, de erről is beszélnünk kell. Why is this the low solubility in water advantage of gypsum? Because if you compare to potassium sulfate, for example, or magnesium sulfate, they have a very high solubility, and then almost all or a high amount of sulfur is lost due to drainage into the groundwater, and with gypsum this cannot happen. Ugye ennek az az előnye, hogy például egy magnézium-szulfáttal vagy egy kálium-szulfáttal összehasonlítva, ugye itt ez az alacsonyabb, vagy ez a rossz oldékonyság, ez azt fogja nekünk eredményezni, hogy a nagyobb esővel, vagy csapadékkal, vagy talajvízzel nem fog távozni a nagy mennyiségű kén a talajból és bele a talajvízbe, mert ugye kálium-szulfát vagy magnézium-szulfát esetén fennáll ez a veszély, hogy gyakorlatilag hogy a kénet elveszítjük, és bekerül a talajvízbe, és eltávozik a talajból. So for example, if you have a soil with a very high magnesium content and a too low calcium content, you can use gypsum. It has 25% of calcium, but it has a very low solubility, so it takes time and you need a high amount. Or you can take calcium oxide. It has a way higher calcium content and a way faster solubility, so it works way faster. So you need less and it is faster. Ugye az, hogyha mondjuk túl sok magnézium van a talajban és kálciummal szeretnénk ezt ellensúlyozni, hogy használhatunk gipszet egyrészt, ami viszont ugye az alacsony oldékonysága miatt, meg az alacsonyabb kálciumtartalma miatt egyrészt ugye lassabban hat, meg több is kell belőle, vagy használhat az ember kálciumoxidot, ami viszont ugye gyorsabban is oldódik, tehát gyorsabban is hat, illetve kevesebb is elég belőle, hiszen magasabb a kálcium tartalma. I will come to this later a bit more in detail. So just very short, the production process. So limestone or dolomite stone, they are grinded to powder. Then they can be granulated and you can spread it with a normal fertilizer spreader, or they are dry or moistened, spread by a special lime spreader. But in the end, it's the same. Ugye itt maga az előállítás úgy néz ki, hogy akár a messzet, akár a dolomitot ugye összetörik, összedarálják, por lesz belőle, a port megszárítják, és vagy éppen nedvesítik, tehát elérik a megfelelő nedvességszintet, és akkor az gyakorlatilag ki lehet így szórni egy különböző mélyszórókkal, vagy akár szerves szórókkal. Másik útja a gyártásnak ugye, hogy granulálják a port, és akkor pedig ugye ki lehet szórni különböző műtrágyaszórókkal is már. It's the same for gypsum, so the same way for gypsum. Ugye ez működik a gipsznél is, tehát azt is ki lehet szórni akár egy szerves trágyaszóróval, vagy ugye vannak az amerikai speciális mélyszórók berendezések, vagy abból is lehet granulát terméket csinálni, és akkor azt ki lehet juttatni. What we are planning is to mix limestone, dolomite and gypsum as you need it. The basis is the soil analysis, and then you can spread it to the field and you get calcium, magnesium, and if you need, sulfate. Ugye, ami a non plus ultra lenne, és amit a Johannes is tervez, hogy olyat lehessen csinálni Magyarországon, és hogy talajvizsgálat alapján a megfelelő mész, dolomit, gipsz elegyet megcsinálni, akár területre vagy gazdaságra szabva, olyan formában, olyan összetétellel leszállítani, amilyenben az adott gazdaságnak az adott táblájára szüksége van, és akkor gyakorlatilag tényleg helyspecifikusan vagy táblaspecifikusan lehetne a kálcium, magnézium, illetve akár a kényszinteket javítani. So, and for plant calc, also you take limestone or dolomite, burn it, and it looks the same, but it's pure calcium oxide or magnesium oxide. Then it's crushed, sieved, and then you can spread it also again with the fertilizer spreader, or
a finer fraction, you can spread it with a special lime spreader. Ugye a brankáknál pedig úgy készül, ugye, hogy elégetik, ugye a széndioxid távozik belőle, tiszta kálciumoxid vagy magnéziumoxid lesz, utána ezt ugye összetörik és szeparálják, tehát szitálják, és akkor lesz egy ugye 3-8 mm-es frakció, azt ugye ki lehet juttatni a klasszikus mitrelszórókkal, vagy a nagyon finom pár milliméter, vagy a nagyon vagy a finomabb frakciókat, az alacsony frakciókat pedig, a méretű frakciókat pedig ki lehet juttatni a mészszórókkal, vagy ezek a különböző szerves tárgyaszóró berendezésekkel. So let's just very short the production and the production process. Now I come to the calcium oxide content because it's a very important figure when it comes to limes. What is the calcium oxide value? In the end, the calcium oxide, no matter if it comes from a limestone powder or directly from brandkalk, reacts with water to calcium and 2 OH- ions. Ugye most elkezdtünk valahogy egy kicsit a kálciumoxidnak a jelentőségéről beszélünk. Ugye itt a fontos az, hogy a kálciumoxid akár az égetés utáni anyagból jön a kálciumoxidból, akár magából a kálciumkarbonátból jön, maga a kálciumoxid reakcióba lép a vízzel, és lesz egy kálcium ionunk, és lesz két negatív OH, azaz hidroxid ionunk, egyszeresen negatívan töltött hidroxid ionunk. And this OH- then reacts with the acid in the soil to water. So to neutralize two acids, you need one calcium oxide. És ugye ez a hidroxidion, ez egy hidrogén ionnal kapcsolatba lép, vagy reakcióba lép, és ebből ugye egy H2O és egy vízmolekula fog képződni. Tehát ahhoz, hogy két hidrogén iont, két savanyúságot okozó iont ki tudjunk váltani, ahhoz gyakorlatilag egy kálcium ion, vagy kálciumoxidra van szükségünk. So as I said, for two acids, one calcium oxide, and the higher the calcium oxide content of a lime is, the more acid can be neutralized per ton of product. So, and when you compare different lime products, always compare on the basis of calcium oxide content when you want to neutralize acids. When you want to get calcium, magnesium into your soil system, then you have to have a good soil analysis, and they should give you recommendations which type of lime you should use. Ugye ha arról van szó, hogy savakat akarunk semlegesíteni, tehát pH-t akarunk javítani, akkor ugye minél magasabb kálcium oxid tartalomra kell törekednünk, hiszen ugye az a lényeg, tehát akkor abból kell kiindulnunk, hogy minél magasabb kálcium oxid tartalmú anyagot használjunk. Ha kálcium vagy magnézium utánpótlásról van szó, akár kation, akár tápelem szintjéről nézzük, akkor viszont ugye azt kell néznünk, akkor viszont a labornak, vagy aki a szaktárásunk, annak kell tudnia arra adni egy megfelelő segítséget, útmutatást, hogy mekkora mennyiségű kálciumra vagy magnéziumra, vagy milyen termékre, és abból mennyire van szükségünk. De hogyha neutralizálni szeretnénk a savakat, tehát a hidrogén ionokat, akkor a kálciumoxid tartalom az, ami igazából számít nekünk. So it's like this, when you want to go neutralize the acids, the only thing matters is the calcium oxide content. So the higher the calcium oxide content, the more effective acid neutralizer you have. Yeah, one thing is also not important when it comes to lime powder. It has to be fine. You know, there has to be a high surface of the lime powder to get in contact with the acids. This is not important for brandkalk because it's water soluble. This is important for all lime powders, no matter what. For calcium carbonate. For calcium carbonate or dolomite. Tehát ugye a fontos az, hogy ugye amikor kálciumoxidot juttatunk ki, akkor nem számít a frakció méret, hiszen az egy sokkal vízoltékonyabb anyag, viszont hogyha kálciumkarbonátot vagy dolomitot juttatunk, tehát messzet vagy dolomitot juttatunk ki, és nem ilyen brankálk-szerű terméket, akkor viszont számít, hogy minél finomabb legyen, hiszen minél finomabb az anyag, minél porózusabb, annál nagyobb felületen tud reakcióba lépni a savakkal, tehát annál nagyobb mennyiségű savasságot okozó ion tud semlegesíteni. So the big difference between brandkalk, so burnt lime, and limestone powder is brandkalk is water soluble, it needs only water, and you have calcium. This is very important if you have already a high pH value, but you want to get some calcium in the system. Then you can use brandkalk or gypsum. But as I said, you need a lot of gypsum, and it takes more time than with brandkalk. And limestone powder you can only use on acid soils, because the limestone itself has to be dissolved, and therefore you need the acids and water for sure, but you need the acids.
Ugye a nagy különbség az, hogy a gipszet, illetve ezt a brankákot, ezt akkor lehet használni semleges, vagy semleges, vagy annál jobb, tehát lúgos talajokon is, hiszen itt ugye gyakorlatilag ez kapcsolatba lép a vízzel, és rögtön megvan tehát itt így gyakorlatilag ugye, gyorsabb a hatás is, gyorsabban lemegy, tehát ez akkor is működik, hogyha az ember kálciumot szeretne pótolni egy lúgos talajon, tehát erre a gipsz, illetve ez az égetett mész a megfelelő megoldás, miközben a dolomitot, illetve a meszed, ott kellenek a savak, tehát a H+, tehát a hidrogén egyszerűen pozitív ionok, tehát azt csak effektíve csak a savanyú talajokon tudjuk érdemben hasznosítani. So, and then the calcium, the OH minus is neutralizing the acids. The calcium can go to the surface, is there dispatching maybe acids, and they are also neutralized again. So you have two things happen: calcium to the surface and neutralization of the acids in the soil. Ugye, ami történik az, hogy a kálcium egyrészt ugye megtörténik a savaknak a semlegesítése a hidroxidionnal, hiszen azokból a hidrogénionból és a hidroxidionból víz képződik, közben pedig a kálcium pedig beépül a talaj felszínére, és akkor onnan is még ugye felszabadulnak a hidrogénionok, amik még esetleg a hidroxidionokkal ugyanúgy tudnak párba állni és vizet alkotni, tehát a pH is javul, a savasságot okozó tényezőket ugye semlegesítik ezek a készítmények, plusz ugye a kálcium ellátottság is javul. So Johannes, you would say that on soils with pH 7 or higher, you would need the brancalc or the gypsum, but the gypsum is lower, and on the under pH 6.5 or 7, you would need the limestone and the dolomite. You can use, also on the acid soils, you can also use brancalc, but you can use limestone there. Okay. But when it's 6.5, below 6, you can use limestone, and above 6, you should use brancalc or very, very fine limestone. This is also possible. And for gypsum, you would say that gypsum is only on soils with pH 7 or higher, right? Yes, and if it's always a matter what you want. Do you want only sulfur fertilization? Then you can use gypsum everywhere. But when you want to get rid of magnesium, then usually when you have magnesium in the system, you have a high pH value. Then you can use brancalc or gypsum. Okay. Tehát ugye alapvetően a brancalcot azt lehet használni mindenféle pH-ű talajon, tehát ugyan nagy előnye ennek a kálciumoxidnak, hogy ezt több szélesebb spektrummal lehet használni. A savanyú, tehát a 6-os pH alatt talajokon pedig kifejezetten a mészkő, illetve a dolomit használat javasolt. A gipsz pedig ugye az is lehet, hogyha a kém utánpótlás van, azt is elég széles spektrumon lehet használni. So you would use gypsum on an acidic soil, so under pH 6, if you need calcium and sulfur in the system. So you are not going to afraid that the gypsum is maybe causing something like acidification or something like that? No, gypsum is just very slightly, has a very slight acidification. I would use a mixture of limestone powder and gypsum, or brancalc and gypsum. Okay. In this case, I would use limestone for the calcium or magnesium, and gypsum just as a sulfur fertilizer. Okay. Tehát ugye ezt nyilván az embernek is ilyenkor összetetten kell gondolkodnia, hogyha mondjuk egy savanyú talajunk van egy 6-os alatti, tehát a gipsznek nincs olyan savanyító ereje, tehát nagyon gyengén savanyít, tehát nem lesz az probléma, hogy egy savanyú talajon az ember kálciumot és kenet szeretne pótolni, de azt mondja, hogy mindenképpen érdemesebb valamilyen keverékben gondolkozni, akár kálciumoxiddal, akár nagyon finomra darált, nagyon finom szemcséjű mésszel együtt használni a gipszet, és igazából a kálciumot akár a kálciumoxidból, akár a mészből megkapni, és a gipszből pedig annyit kirakni, hogy ez a kén utánpótlás fedezze. Okay, thank you. So what is very important when it comes to limestone powder is just the fineness. So there are different limestone types, and this is the fineness, and this is how long it takes to dissolve in the laboratory. And my recommendation is that 100% of the sieving should be lower than 1 millimeter, and 80% should be lower than 0.3 millimeters. So, ugye ez látszik, hogy laborkörülmények között a különböző finomságú millimétereket látjátok a vízszintes tengeren, a különböző finomságú messzek mennyire alatt oldódnak fel, ugye van ott akár 150 napos oldódási idő is, tehát ugye az lenne a lényeg, hogy mindenképpen 1 mm alatti mészkőfrakciókat használjunk,
és a 80%-a az anyagnak legyen 0,3 mm alatti frakciójú. Tehát ez számít egy finom frakciónak, hogy mindenképpen 1 milli alatti, de lehetőleg 80%-a 0,3 mm alatti frakció legyen. So if it's fine, it doesn't matter which type of limestone you use, hard limestone, soft limestone, whatever, makes no difference. Az a lényeg, hogy finom legyen, az, hogy milyen típus, vagy milyen mennyire keményebb, puhább, az nem számít, csak a finomsága legyen meg, a szemcse mérete. Oké. Okay. I skipped this. We had this already. Let's go to the next slide. If you use magnesium dolomite on a soil where you already have 15% magnesium content, what really happens very often, then you have calcium for sure, because it's calcium, magnesium carbonate, but you also have magnesium. So you are increasing the calcium content, but also the magnesium content, and then you get more and more into troubles concerning soil structure. So this is very important to know, okay, do I need magnesium or I don't need magnesium, to choose the right type of lime. Ugye itt a magnéziummal, vagy a dolomittal kapcsolatban az a fontos, hogy ha eleve már egy magasabb magnézium tartalmú talajunk van, és még így is ráküldjük a magnéziumot dolomit formájában, akkor ugye lesz nyilván kálciumunk is a dolomitból, lesz magnéziumunk is, de ugye egyre inkább elkezdünk bajba kerülni a talajszerkezetet illetően. Ezért fontos tudnunk, mielőtt valamilyen anyaghoz nyúlunk, hogy mire van szükségünk, milyen arányban van kálcium, magnézium és kálium a talajban, hogy ne fussunk bele később ilyen hibákba. So the neutralization of the acids it's the same. When it comes now back to the soil analysis, some soil laboratories offer a recommendation of lime types or potassium fertilizers, gypsum also, like this one here or like this one here. But most of the soil labs just give you the figures of the cation exchange capacity and the cations, and then you have to make the calculation on your own. Ugye, hogyha visszatérünk ahhoz, hogy mit kapunk a laborból, ugye valahol megvan rendesen a meliorációs terv, tehát az, hogy mennyi dolomit, mennyi gipsz, mennyi mészkő kell, ugye látjátok a fenti részen, hogy ott szépen össze vannak írva, de valahol sokszor csak az eredményeket adják meg, és nekünk magunknak kell kiszámolnunk, vagy kitalálnunk egyet, hogy milyen termékből mennyit rakjunk ki rá. Úgyhogy ezért érdemes figyelni a különbségekre. Magyarországon nyilvánvalóan leginkább az megy, hogy az eredményeket kapjuk vissza, és valamilyen szaktanácsadás útján próbáljuk meg beszerezni azt, hogy hogyan lehet ezt, mivel érdemes ezt kezelni. So this is in the end my job, and this is what we are also offering, that we make the calculation out of any type of soil analysis and make the recommendation which type of lime, which type of potassium fertilizer, which type of sulfur, phosphorus, and so on fertilizer should you use? Because it can be sometimes very tricky to calculate the right lime or fertilizer which you need. Ugye nagyon fontos, hogy a Johannesnek ugye ez is a munkája, hogy bármilyen talajvizsgált eredményből, ahol a megfelelő adatok megvannak, megpróbálja, vagy nem megpróbálja, hanem kiszámolja azt, hogy mekkora mennyiségű kálciumra, milyen kálciumforrásra, milyen káliumforrásra, magnéziumforrásra van szükség, mert trükkös lehet ezeket az adatokat értelmezni. Magyarországon sincsen nagyon rá protokoll, tehát ezen tényleg nekünk is van ledolgozni valónk, hogy ezt tudjuk, hogy miből mennyire van szükségünk ahhoz, hogy a kívánt kationszintet, akár kálciumot, akár magnéziumot, káliumot tekintve elérjük. So if somebody likes, he can send me his analysis, and I will make the calculation, or they can send it to you, and you send it to me, and I will make the calculation if somebody likes. So that's my offer. You will have your email address at the end of the slides, right? I have it down here. Okay. And we can send it to participants afterwards. I don't have it on the last slide, I think. Okay. Remélem alul látjátok, hogy én legalábbis a Zoom-nak a taskbarjától nem látom, de remélem látjátok az e-mail címét, és akkor el tudjátok küldeni gyakorlatilag a talajvizsgálati eredményeteket, és akkor nagyon szívesen a résztvevőknek kiszámolja azt, hogy miből mennyire lenne szükség. Nyilvánvalóan azt is megbeszéljük a végén, hogy milyen vizsgálati eredményre lenne szükség, milyen vizsgálati paraméterek vannak. Tibi, ők maguk is foglalkoznak vele, Szabadszállás Tibinek a kérdés, ők maguk is foglalkoznak vele, de jelenleg Magyarországon még nem működnek, tehát még ez egyről csak kint működik, kinti laborokkal vannak együttműködésben, szerintem magyar labor eredményeket még nem vizsgáltak. Okay, thank you. So I will skip this. Here, just a short hint: if you use ammonium sulfate
it's very acidic fertilizer, so you need more lime to neutralize all the acids which are produced by this kind of fertilizer. And just keep in mind which fertilizer you use and also calculate the amount of lime you have to use to neutralize the acids. Ugye itt látjátok a különböző ammóniumszulfátnak, mapnak, dapnak a savanyítási értékét, tehát hogy mennyi savanyúságot okoznak, milyen egységekben. Ugye fontos az, hogyha ilyeneket használtok, akkor figyelembe kell venni azt, hogy ezek alapján ki kell számolni, hogy mennyi messzet kell használni ahhoz, hogy ezt tudjuk ellensúlyozni. Tehát ez különösen fontos, ezt figyelembe venni, amikor ezekkel dolgozunk. So okay, I will skip this too. So this is my last slide. So you see here some farmers taking soil samples with this kind of machinery. Please try to avoid this. Look earlier into the soil and make some soil analysis. And if you need some help, Shombor and I think I can say this, can help you if you like. Thank you for listening. Ez most ugye az utolsó diája Johannesnek, ugye próbáljuk meg elkerülni azt, hogy már ilyen módon, meg ilyen keménységű talajon végezzük a talajvizsgálatot. Ugye bármiben szükségetek van, akkor akár Johannest is keresetitek, vagy akár mi is nagyon szívesen segítünk abban, hogy összekössünk benneteket, vagy segítünk a talajminta megvételében. Itthon mi is végzünk a Velencei laborral ilyen vizsgálatokat. Elkezdtünk már itt a kationkicserélő kapacitásban is mozgolódni, úgy gondoljuk, hogy tényleg egy fontos, és sajnos így a bővített vizsgálat, meg különösen a szűkített vizsgálat mellett nagyon kihagyjuk, és csak a kálciumkarbonát értéket megkapni a talajból, az nem sok mindent jelent. Remélem, hogy élveztétek, és izgalmas volt. Ha láttok bármilyen kérdést még, vagy van még valamilyen kérésetek, akkor legyetek szívesek, kérlek azt beküldeni akár a chatbe. Én addig próbálom akkor Tibinek a kérdését átfordítani, hogy milyen, ha magas a kálcium tartalma, talán 20-25% az antagonizmus ellen mit javasol. So Johannes, when you are having a high calcium content and that's causing you antagonism in the soil, what would be your recommendations? So what is the fastest way and the most effective way to decrease the calcium ratio in the soil? Yeah. If you have soil with lime in it, so with calcium carbonate in it, and it's more than 1% calcium carbonate, so lime content, you have almost no chance, because 1% of calcium carbonate in the soil are 45 tons of lime you have in the soil, and you can use acidic fertilizers, but this will take years, so this is very hard. You can do one thing when you know, okay, I have too much calcium, too little magnesium. You can use, for example, magnesium sulfate, but you have to spread it every springtime right to the plant, because then there is enough magnesium in the soil solution to fertilize the plant and to counteract the calcium. Okay, so you wait to say that 1% of calcium carbonate means 45 tons of calcium. Roughly, yeah. But that means 45 tons of calcium, right? Not calcium. No, not of calcium. It means I have to calculate 45 tons of lime. So it means around 15 to 20 tons of calcium. Tibi, a 20-25% nem tudom mire vonatkozott hirtelen, hogy a kálcium tartalomra, vagy pedig a kálcium karbonát, tehát a méztartalomra. Tehát hogy az a lényeg, amit Johannes mondta, hogyha 1%-nyi méztartalmunk van a talajban, tehát 1%-nyi kálcium karbonát tartalmunk van, akkor az durván 45 tonna kálcium karbonátot, tehát olyan 15-20 tonna kálciumot jelent a talajban nekünk. Tehát azt semmilyen módon nem lehet úgy semlegesíteni, hogy mondjuk nem tudom én valamilyen módon azt csökkenteni, tehát az tényleg lehet savanyítást okozó műtrágyákat használni, akkor sem fog ez csökkenni számottevően. Hogyha mondjuk emiatt magnézium hiány lép fel, akkor ugye tavasszal a növényeket mondjuk magnézium szulfáttal megszórni, hogy a gyökerek közelében ott legyen a magnézium, és így a növény ki tudja ütni a kálciumnak a hatásait és az ebből eredő problémákat. Johannes, could you just go back to 2 slides, so to where you have the acidifying factors? Yes, thank you. That's it. Józsi, hogyha így megfelel, akkor itt vannak a számok hozzá. So what does it mean when, for example, you are using 100 kilos of monoammonium phosphate, MAP, then you would use how many tons of lime to counteract the acidification? Sorry. If you use 100 kilo,
you need how much nitrogen is in there? 11%, is this 11%, right? yes, 11%. So I have to calculate it. Per 100 kilograms of nitrogen, you need 336 kilograms of calcium oxide. So 100, okay, so that means that 100 kilos of MAP is like 11 kilos, so you would need like 30, 35, 36 kilos of, okay. If you spread 1 ton, you need 1 ton of MAP with 11% of nitrogen. Okay. You will need around 300 kilograms of calcium oxide. Okay. So this means 300 kilograms of brandkalk or 600 kilograms of some lime powder, because it has only 50% of calcium oxide. Tehát ugye ez azt jelenti gyakorlatilag, ugye, hogyha mabból mondjuk az ember kirakna egy tonnát, amit ugye nem rakunk ilyen árak mellett pláne, akkor 336 kilóval lehetne, 336 kiló kálciummal lehetne semlegesíteni, de ugye ez azt jelenti, hogyha mondjuk kirakunk 100 vagy 200 kilót, akkor ugye 35-70 vagy kötőjel 70 kiló mészre van szükségünk az, hogy semlegesítsük. Ugye ezt meg már át lehet számolni, ugye a kálciumoxid azt szinte majdnem ugye tehát az ugye jóval nagyobb mennyiségben tartalmazza, ugye annak durván a 70%-a a kálcium, ez ugye itt konkrétan ez a 336 kg az kálcium hatóanyagra vonatkozik, a kálciumkarbonátnál pedig a 40% körül van, tehát azt úgy érdemes akkor a kálcium hatóanyag tartalomt, ez azt úgy érdemes akkor kiszámolni, hogy ennyi mondjuk 100 kg mappot, mivel lehet ugye ellensúlyozni. If you use MAP on this kind of soil, so a light soil with a low humus content, you can get very fast into troubles because you have a lot of acids and you lose all the cations very fast. And on the other hand, if you have a very heavy soil or a high humus content, you can be kind of relaxed for some years because the surface can buffer all the acids. But let's say in 10 years, then you have to use high amounts of lime and maybe of potassium fertilizer to fix this again. Oké. Tehát ugye például, hogyha mapot használunk ilyen könnyű szerkezetű, alacsony humusztartalmú savanyú talajokon, akkor ugye ott nagyon gyorsan be tudjuk savanyítani a talajunkat, és ki tud ugye alakulni egy olyan helyzet, hogy de ott ugye azt viszont nagyon könnyen vissza tudjuk hozni különböző talajjavító anyagokkal ott a pH-t. Ha egy jó talajon, jó humusellátottsággal, magasabb pH-val, középkötött szerkezet, vagy középkötött talajt, egy vályogos vagy egyagos talajon kezdjük el ugyanezt csinálni, ott egy jó pár évig, 8-10 évig valószínűleg a map használatával is nyugiban lehetünk, de aztán utána meg, hogyha annyira leromlik, akkor nagy mennyiséget kell használnunk, hogy vissza tudjuk hozni a pH-t és a talajszerkezetet a kívánt szintre. Ambrus kérdés, hogy milyen gépi paramétereket kell figyelembe venni, milyen gépet javasol. Johannes, are there any considerations when you are choosing the right machinery for the spreading? You mean it's for spreading lime powder? Yeah, for the lime powder, yes. Yeah, it depends what machinery is available in your region. So the best machinery is with an auger. So dry lime powder with an auger, but this machinery are very expensive and I don't know if they are available in every region. And the second machine is with a spreader for wet lime. Yeah, you can use this too, but the best one is with an auger. What is this auger is like? It's what you use for spreading the manure? No, that is something different. No, right? no, not for the manure. Just. Ugye kétféle gép van, tehát ugye van, amely képes ezt a száraz mészport is kijuttatni, ugye ami képes így megcsinálni, nem tudom, bocsánat, hirtelen a magyar nevét, ugye ez az egyik, oké. Tehát ugye van egy ilyen berendezés, de ugye nem tudja, hogy ez elérhető Magyarországon, meg ez egy viszonylag drágább berendezés, illetve ugye vannak azok a szórók, amik inkább a nedvesebbre alkalmasak, tehát érdemes azt is figyelembe venni, hogy mi érhető, milyen áron, illetve milyen nedvességű vagy milyen nedvességtartalmú messzet szeretnénk kiszórni. Gergő kérdés, hogy szikfoltok javításánál elég a kálciumot kijutatni a nátriumionok kicserélésére. Johannes, is it when you are having soils with nutrient with this very high sodium content, very high pH, is it enough if you are using calcium, or you would need something else to get back from that very bad stage? Bad condition of the soil. So when you're having high I don't know the exact English word for that. Sorry, I just forget it. So when you're having sodium.
high sodium and very high pH. Yeah. The one thing is the natrium is a big problem for the cell structure. I think people know this. You can get rid of it with calcium because calcium is 2+, so it has a high ability to absorb to the surface, and there it is dispatching the natrium. But then it has to be leached out into the groundwater. So you need some rain, some water. That's very important. And usually you have to fertilize also potassium because natrium is counteracting potassium very strong. Okay. Tehát ugye a sziktalajok javításánál, bocsánat, mert az én agyam sem pörgött úgy, de alapvetően ugye a kácium, mivel annak kétszeres pozitív töltés van, ezért könnyebben lecseréli a talaj felszínén a nátriumot, aminek egyszeres töltése van, de ugye kell, hogy a nátrium, ami leválik így a talaj felszín, azt, hogy ki kell most, tehát mindenképpen csapadék kell hozzá, vagy víz kell hozzá, plusz ugye valószínűleg a nátrium elég erősen szembejátszik a káliummal is, tehát az ilyen magas nátriumtartalmú lugos talajokon, tehát ilyen szoloncságos, szikes talajokon szükség van arra is, hogy a káliumot is nagyobb figyelemmel pótoljuk. We can make a short calculation if you like. Just an example. Okay. You want to use the gypsum to decrease your pH. So would you recommend using gypsum, or even when you are using all this kind of MAP, DAP, ammonium sulfate and that stuff, that would cause you enough decrease in the acidity? Gypsum has just a very slight acidification effect. If you want to fertilize sulfur and you want to have acidification, you should use elemental sulfur, because for one elemental sulfur you have 4 acids. Mm-hmm. Or you should use MAP or I don't know the English word, ammonium sulfate. Yeah. So very acid fertilizers. Yeah. It's always the question, why is the pH value so high? Do you have a lot of lime in the soil, or is it so high because you have a lot of magnesium in the soil? Mindig az a kérdés, ugye, hogy mi okozza a magas pH-t, tehát hogy tényleg magas a magnézium tartalom, vagy sok a mész a talajban. Ugye a gipsznek elég gyenge savanyító hatása van, tehát lehet, hogy ha a kenet is akar pótolni az ember, meg savanyítani akar, akkor ugye érdemes elemi kelet használni, ugye arra 4 sav jut, vagy 4 ugye savanyító ion jut, tehát lehet, hogy érdemesebb azt használni, meg amúgy is, hogy láttuk a DAP, MAP, amszulfát, ezek is eléggé savanyítanak, tehát nem biztos, hogy a kérdésre az a gipszom megoldás. So when you think on a high pH value 7.5 or even higher, usually people think about the problem with the micronutrients. So for example, zinc or so on. This can also be kind of accomplished by having a good soil structure, and I mean a little more dense soil, because the availability of the micronutrients is related to the redox potential of the soil. And the redox potential of the soil is lower when you have a little bit more dense soil, which holds the water a little bit stronger compared to soil where you use too much the plow or so. So this is very important, and the pH value is important value, but it's not the value to make decisions. Tehát ugye, amit ugye aggódunk, hogy mondjuk magas pH-nál ugye például a mikroelemeket nem úgy veszik fel a növények. Ugye a mikroelemeknek az elérhetőségek nem csak a pH, hanem ugye a talajnak az úgynevezett redox potenciálja is meghatározza. Ugye erről is például, amikor az amerikai előadásokat hallgattuk, arról is elég sokat hallottunk, tehát ugye az is egy fontos elem benne, és mondjuk a redox potenciál például ugye összefüggés van azzal is, hogy tehát az jobb a redox potenciál egy olyan talajnak, hogy mondjuk egy kicsit úgymond tömörebb, vagy egy kicsit úgymond kötöttebb szerkezetű, mint az, ami mondjuk egy kicsit könnyebb szerkezetű, tehát nem feltétlenül csak a pH-t kell figyelni, a pH alapján döntéseket hozni a különböző talajjavítási metódusokban és a különböző tápanyag utánpótlási megoldásoknál. So if you have a soil which is rich on lime, so you have in Hungary you have a lot of soils with a lot of lime in it, then you maybe can use these acid fertilizers, but you shouldn't spread them all over the field. You should use them in a kind of a band. Okay. Yeah.
right underneath the seed horizon, because there you have a strong acidification, and there the plant can get the micronutrients, can get the phosphorus, and when you spread the same amount all over the place, you don't have enough acidification effect. Tehát ugye az a nagyon magas méztartalmú talajokra, amik ugye vannak Magyarországon, és azt javasol a Johannes, hogy érdemes például ezeket a nagyon savanyító hatású műtrágyákat inkább mag mellé tenni, tehát úgy mondom, hogy inkább tehát a megfelelő távolságot természetesen, tehát inkább starternek használni, ugye mapot, dapot, amszulfátot, vagy akármit, mert ott akkor a mag meg a gyökér közvetlen környezetében érjük el azt a savanyító hatást, ami jobban elérhetővé teszi a növényeknek a különböző tápanyagok elérhetőséget, nem pedig az egész területre kinyomni nagy mennyiségben, mert akkor nem fogjuk azt a savanyító hatást elérni, vagy legalábbis nem közvetlenül ott a gyökérnél, ahol a növénynek szüksége lenne rá, tehát érdemes ezeket is figyelembe venni ilyenkor. Listen, the redox potential was something that we heard about in the United States when we were there last year, beginning of last year, that they are really talking about that one instead of the pH, or apart from besides pH about the redox potential. So are you using this also in your system? Yeah. The redox potential? Yeah, well, no, you cannot use it in soil probe, because it's completely different than you have on the field, because the redox potential is right connected to water and air content in the soil. So you can only measure it in the field when you're standing on the field. Yeah, you from an intake sample or on the field. Okay, yeah, so it's like, yeah, and the redox potential is changing very fast, and it's very hard to measure, because there's a probe. It looks like the pen here, and if you squeeze it a bit in the soil, you get way different measurement. But the redox potential is linked to the pH value. So, for example, if you have a waterlogged soil for 2 or 3 days, then the pH will increase up to pH 8, because all the acids are used by the microorganisms. When it then dries out again, the pH will drop lower than it was before the soil gets logged. Okay. But we have to talk 4 to 5 hours about the redox potential. Ugye ez a redox potenciál egy hosszabb dolog, de ugye ezt nem lehet a laborban mérni, tehát azt a területen lehet mérni ott, és egy nagyon érzékeny eszközzel, tehát nehéz jó méréseket kapni. De ugye fontos az, hogy összefüggés van a pH-val is, és ha megnézzünk például ugye egy vízállásos talajt, 2-3 nap után lehet, hogy mondjuk a pH-nk akár 8 fölé is fölmelt, hiszen ugye a savanyúságot okozó ionokat ugye elkezdik a mikrobák elfogyasztani, és ennek köszönhetően pedig ugye amikor kiszárad a talaj és a vízállás eltűnik, akkor lehet, hogy a pH még alacsonyabb szintre zuhan vissza, mint amennyi a vízállás bekövetkezése előtt volt, de azt, hogy ez egy elég összetett témakör, úgyhogy ebben most nem fogunk belemászni, bocsánat. Is it like, there is one question, Józsi kérdése, hogy vannak talajok, amik nem savanyodnak soha tovább, tehát vannak kötött fekete talajok. Just one question, and I think we are all way over our time already. So yeah. Why is it that some soils cannot just go down than a certain pH? So there is like very, very high old something like peat soils, you know, so they were very high organic matter content, and they don't use limestone or sea or calcium oxide, but they can just go below a certain amount of pH. Of pH, yeah. The reason is on this slide, because they have I think there are usually wet soils that have a very high content of organic matter. Okay. Yeah, and so usually we talk about 1, 2, 3, 4, 5% of organic matter or humus, and I think these soils have maybe 20% of organic matter. Yeah, possible. And so they have a lot of groups on the organic matter which can absorb H+. Okay. And this is expansion very, very much. So it will take, I don't know, years, not years, 100, 200, 300 years to fill all these sites with H+. Mm-hmm. And the pH value will start to drop. But it takes really a long time.
But they have a lot of acids in the soil, but they're sitting on the surface of the organic matter. Ugye a Józsi kérdésére válaszol, hogy ezek a nagy ecseri lábtalajok, ugye ezek azért nem tudnak egy bizonyos szint alá menni, mert egyszerűen annyira magas humusztartalmuk és szeresek tartalmuk van, és azon annyi sok ilyen csoport van, ami ugye annyi sok negatív töltésű csoport, ami a pozitív töltésű hidrogéniont, ami a savanyúságot okozza, el tudja nyelni. Van ott savanyúságot okozó, tehát vannak ott savak, csak egyszerűen le vannak kötve, és valószínűleg 100-200 évig lehetne savanyítani azokat a talajokat, vagy nyomni beléjük a savakat, jöhetne az esőből, vagy bármiből, akkor sem savanyodna számottevően, tehát igazából ezért nem fogjuk soha látni, hogy azok a talajok el tudnak savanyodni egy bizonyos szint alatt, még messzezés nélkül sem, vagy messzezés nélkül is meg fogják őrizni ezt a bizonyos pH-jukat. Alright, I think we are like 30 minutes over time, so if there is something else that you would like to add, just go ahead. Just two words. These soil types can also need calcium, magnesium, or potassium. So maybe they need some calcium beside the pH value. So then you can use gypsum or quicklime. Or you need some potassium. Tehát fontos azért, hogy ezeknek a talajoknak a kácium, magnézium, kálium háztartásban rendben, tehát akár káciumoxidot, akár gipszet, bármit használunk. Fontos azért, hogy hiába megőrzik a bizonyos szinten a pH-jukat, ezért a kácium, magnézium, kálium pótlására fontos odafigyelni. You wanted to show something of the redox potential, or it's like a completely different presentation? If somebody's interested in the redox potential or has some knowledge, it's a very, very important factor. So here we see the redox potential. It's measured in millivolt, so it's a potential like in a battery, and we have the soil pH, and we have here in this water we have acid and oxidized environment in the soil. Okay. I will translate it because I'm becoming tired. Tehát, amit látunk, hogy az redox potenciál ezt millivoltban mérjük, ez ugyanúgy egy potenciál, mint bármi elektromos dolgokban mérünk, mert ugye alul látjátok a pH-t. Látjuk a bal felső krémszínű részt, az ugye savanyú, vagy savas, és oxidációs, vagy oxigénben gazdag, oxidatív környezet, és ugye ezeket gyorsan végignézzük még, hogyha ennyivel 5 perc türelmetek van, akkor azt megköszönöm. Okay, so this is acidic and oxidized. So yeah, in this part here, this is acidic and reducing part. Okay. Basic and reducing, basic and oxidized. Oké, tehát ugye látjátok, tehát, hogy a krémszín az ilyen savanyú, de oxidatív, ez a rózsaszín, ez savanyú, de reduktív, a világos sárga az lugos és oxidatív, a lila pedig lugos és reduktív. So, and when you get problems with the micronutrients is here in this part, so basic and oxidized, then they are not available. Ugye a nagy probléma itt van a sárga részben, amikor lugos és oxigénben gazdag környezetről beszélünk, tehát oxidatív környezetről beszélünk, akkor van a probléma. Because all the micronutrients are taken up in the reduced form, and if you have basic and reduced in this part, you have way little problems, way little. Tehát ugye, mert mindig ugye reduktív formában veszi fel a növény a mikroelemeket, tehát attól, hogy lugosak, attól még nem probléma, csak legyen reduktív a környezet, tehát itt a lila részben nagyon kicsi problémánk lehet a mikroelemek felvételével. So, and that's very short, and now you can see which microorganisms, phosphor mobilization, and so on and so on. And if you go, it takes time, but if you go to the whole thing, you end up with this square here, and in this square you have all the micronutrients, all the main nutrients available, you have all the beneficial microorganisms working well, and so on. So this is where, and then you can say, okay, let's go out, measure the pH value, measure the redox potential, and then look, are we in there or not? Ugye ez a zöld rész, ami a cél, tehát hogy felvetítette Johannes, ugye, hogy hol érzik jól magukat a rizóbiomok, hol érzik jól magukat a mikorhizagombák, hol van a mangán elérhetőség a legmagasabb szinten, stb. Ugye azokat csak rövid időn láttuk, de gyakorlatilag ez a kis zöld négyzet, vagy téglalap, zöld téglalap az,
tényleg a legjobb rész, tehát látjuk, hogy 7-es pH, nagyon magas redox potenciállal, és tényleg ez az a rész, ahol szinte minden jól funkcionál, mikroelemek, makroelemek, hasznos gombák, hasznos mikrobák, minden jól funkcionál. Okay. Thanks for the quick introduction. And Johannes, thank you very much for this almost 3-hour long presentation. And sorry. No problem, no, sorry. I hope that you, of course, the translation slows it down. I hope that you enjoyed it. Nagyon szépen köszönjük mindenkinek a részvételt, köszönjük, hogy velünk voltatok. Az előadás hamarosan elérhető lesz már a YouTube-on, és köszönjük a rengeteg hasznos kérdést és a töretlen figyelmet. Remélem hasznosnak találtátok, és találkozunk a következő webes szemináriumon. Köszönöm még egyszer, hogy itt voltatok.